Bevezető. Homérusz 100 esztendővel a trójai veszedelem után írta históriáját. Én nekem is 100 esztendővel azután történt írnom szigeti veszedelmet. Virgilius 10 esztendeig írta Éneisztoszt. Én nekem pedig 1 esztendőben, sőt, 1 télben történt véghez vinnem munkámat. Egyikhez is nem hasonlítom pennámat, de avval ő előttök kérkedhetem, hogy az én professzióm, avagy mesterségem nem az poézis, hanem nagyobb s jobb országunk szolgálatjára annál. Azt, kit írtam, mulatságért írtam, semmi jutalmot nem várok érette. Ő nekik más gondjuk nem volt, nékem ez legutolsó volt. Írtam az, mint tudtam. Noha némely helyen jobban is tudtam volna, ha több munkámat nem szántam volna vesztegetni. Vagyon fogyatkozás verseimben, de vagyon mindaz holdban, mindaz napban. Ha azt mondják, szépe et magnus dormitat Homérus, bizony szégyen nélkül szemlélhetem csorbáimat. Igazsággal mondom, hogy soha meg nem korrigáltam munkámat. Ha ugyan korrigálnám is, úgysem volna alkalmatos rá. Fabulákkal kevertem az históriát, de úgy tanultam mind Homérustól, mind Virgíliustól, az, ki azokat olvasta, megesmerheti egyiket az másiktól. Török, horvát, deák szókat kevertem verseimben, mert szebbnek is gondoltam úgy, aztán szegény az magyar nyelv, az, ki históriát ír, elhiszi szómat. Zrínyi Miklós kezének tulajdonítottam Szultán Szulimán halálát. Horvát és olasz krónikából tanultam, az törökök maguk is így beszélik és vallják. Hogy Istvánfi és Szambúcusz másképpen írja, oka az, hogy nem úgy nézték az magános való dolgoknak keresését, mint az országos dolgoknak história folyását. Akármint volt, ott veszett Szulimán császár, az bizonyos. Írtam szerelemről is, de csendesen, nem tagadhatom, hogy olykor az is nem bántott, aztán nem egyenetlen a szerelem vitézséggel. Abból az versből tanultam. Isten velünk! Első ének. Én, az, ki azelőtt ifjú elmével játszottam szerelemnek édes versével, küszködtem viola kegyetlenségével, mastan immár másnak hangasabb versével. Fegyvert s vitézt éneklek, török hatalmát, ki megmerte várni Szulimán haragját, ama nagy Szulimánnak hatalmas karját, az, kinek Európa rettegte szabjáját. Múzsa te! Ki nem rotható zöld lauruszból viselett koszorúdat, sem gyönge ágból, hanem fényes mennyei szent csillagokból. Van kötve koronád holdból és szép napból. Te, ki szűz anya vagy, és szülted uradat, az, ki örökkén volt, s imádott fiadat úgy, mint istenedet és nagy monárhádat, szentséges királyné, hívom irgalmadat. Adj pennámnak erőt, úgy írhassak, mint volt. Arról, ki fiat szent nevéért bátran holt, megvetvén világot, kiben sok java volt, kiért él szent lelke, ha teste meg is holt. Engedd meg, hogy neve, mely most is köztünk él, bűvüljön jó híre, valahol nap jár, kél. Lássák, pogány ebek, az, ki Istentől fél, soha meg nem halhat, hanem örökkén él. Az nagy mindenható a földre tekinte, egy szemfordulásból világot megnézi, de leginkább magyarokat ezben vette, nem járnak az úton, kit fia rendelte. Látá az magyarnak álhatatlanságát, megvetvén az Istent, hogy imádna bálvánt, csak az eresztené szájára az zablát, csak az engedné meg, tölthetné meg torkát, hogy ő szent nevének nincsen tiszteleti, ártatlan fia vérének böcsületi. Jószágos cselekedetnek nincs keleti, sem öreg embernek nincsen tiszteleti.
de sok feslet erkölcs és nehéz káromlás, irítség, gyűlölség és hamis tanácslás, fertelmes fajtalanság és rágalmazás, lopás, emberölés és öröktobzódás. Megindult ezekért méltán ű haragja. Azért Mihály arkangyalt magához hívá, és kemény haragjában így parancsolá, ű szentsége előtt arkangyal állvala. Nézd! Ama kemény nyakú és kevés szkíták, jó magyaroktól, mely igen elfajzottak, szép keresztjén hütött lábok alá nyomtak, gyönyörködnek különb-különb vallásoknak. Maga te tekints meg köröztjén világot, nem találsz azok közt, kivel tettem több jót. Kihoztam Szkítiából, mely nékik szűk volt, az én szent lelkem is űreájuk szállott. Szkítiából azt mondom, kihoztam őket, miként Egyiptusból az zsidó népeket. Hatalmas karommal verém nemzeteket, mindenütt rontám, vesztém ellenségeket. Téjjel, mézzel folyó szép Pannóniában megtelepítém őket Magyarországban, és meg is áldám minden állapotjában, meghallgatám, segítém minden dolgokban. Sőt, vitéz szűvel is megáldottam őket, úgyhogy egy jó magyar tízet mást kergetett. Sohul nem találtak oly nagy ellenséget, az ki, mint por szél előtt, el nem kerengett. Szentséges lölkömet reájuk szállattam, az köröztjén hütre fiam által hoztam, szent királyokkal is megajándékoztam, békességet, tisztességet nekik adtam. De ők ennyi jókért, ó, nehéz mondani, ó, háládatlanok, és merték elhagyni, nem szégyellik isteneket elárulni, ellenemre minden gonoszban merülni. Ó, bánom, ennyi jót, hogy ővélek tettem, nem én viperákat keblemben neveltem, de immár ideje velek esmertetnem, én vagyok a ma nagy, bosszúálló Isten. Eredj azért, arkangyal, szállj le pokolban, válasz egyet az haragos fúriákban, és küldjed el azt ott szultán Szulimánban, juttassa magyarokra való haragban. Én pedig töröknek adok oly hatalmat, hogy elrontja, veszti az rossz magyarokat. Mindaddig töri iga kemény nyakokat, míg nem esmerik meg, elhagyták urokat. Kiáltnak én hozzám, s nem hallom meg őket, hanem fogom nevetni nehéz ügyöket. Az ű panaszira nem hajtom fülemet, ű javajájokra nem tészem szememet. Ez mindaddig lészen, míg bosszút nem állok. Harmad, negyed ízig büntetés lesz rajtok, és ha idejében ezben nem veszik maguk, örök átkom, haragom lészen ű rajtok. De ha hozzám térnek, megbánván bűnöket, halálról életre is még hozom őket. Jaj, török néked, haragom veszélyének, te vagy, de eltörlek, ha ezek megtérnek. Mikael arkangyal kezde könyörgeni, és az igazakért igen esedezni. Uram, jámborokat fogod éj rontani, és az hamisakért fogod éj megverni. De az élő Isten készlőn megfelelni. Te akarod éj én tanácsomat tudni, vagy elrejtött nagy titkaimat vizsgálni? Az, melyeket te neked nem lehet tudni. Ostorom szolgámra nem tiltom, hogy szálljon, melynek nem kell törődni semmit halálon. Akarom, néki könnyebbségére szálljon, és lelkének hűvösülésére álljon. Nem felele többet arkangyal Istennek, hanem sugár szárnyait ereszté égnek. Röpül-e mindaddig, és nem nyugovék meg, míg Alektót pokolban nem találá meg. Száz lánccal van kötve, száz belincs az kezén, kígyókból áll haja, s kötelőznek fején, véres, mérges tajték foly ki az két szemén,
dohos kénkű pára jön ki rúd gégéjén. Így fúriát arkangyal megszabadíta, és Isten hatalmával neki így szólla. Alektó, az Isten nékem parancsolja, hogy tégedet küldjelek Törökországba. Szultán Szulimánnak szálljad meg a szüvét, neveld magyarokra ű haragos mérgét, vigye reájok nagy rettenetes fegyverét, roncsa uraságát és minden erejét. Örül az fúria, nem késik pokolban, röpülését tartja nagy Törökországban. Éjfélkor érkezék Konstantinápolyban, ottan beférkezék Szulimán házában. S hogy inkább hamarabb elhitesse véle, és hogy megrettenést szűvében ne tenne, magára nagy Szelimnek formáját vevé, Szelim Szulimánnak atya volt, míg éle. Fiam, te aluszol, így kezdé beszédét, s nem vészed eszedben Istennek kegyelmét, hogy erőt adott néked és vitézséget, jó észt, jó tanácsot és elég értéket. Aluszol te mastan, és nem mész elődben, mely nagy főhőt kerenget Károly elődben, és hogyha idején nem vészed eszedben, itt fogsz megnyomatni, aluvó helyedben. Higgyed, higgyed az én megőszült fejemnek, hogyha időt nékik adsz, téged elvesztnek. Országostul károk, hitetlen ebek, mert ha egyességek volna, van erejek. Lesz is, mert alkusznak, de te menj űrjájuk, ne késél, és ne hagy időt alkudniok. Így rontattatálnak tőlem mamalukok, így megverém Kamszont, s romlának Szíruszok. Kelj föl, éles kardot köss az oldaladra, indulj meg hadaddal tévölygő magyarra. Én leszek melletted, és minden dolgodra vigyázok hűséggel, s minden nyavajádra. Bolondság tenéked kazulokra járni, sok jó vitézt tenéked odarontani, az mi fátumunk azt nem hagyja romlani, Isten azon bennünk akar tanítani. Izmael én nékem sok bosszúkat szörze, de ugyan megtörnöm végig nem lehete. Hát tenéket Tamma mennyi bosszút teve, nagy részét hadadnak ravassággal veré. De az magyarokon mindenkoron nyertünk, nem is kell oly messzi nékünk fegyverkeznünk, sem annyit költenünk, sem annyit vesztenünk, sem győzödelemben nékünk kételkednünk. Ne félj, hogy segítse senki magyarokat, mert jól esmerem én bolond kaurokat, míg nem látják égni magok házokat, nem segíti senki meg szomszéd házokat. Ne félj, mert lám mondom, én leszek melletted, a Szent Mahomet is vezeti kezedet. Aztán, édes fiam, az vitéz embernek kell valamit engedni, a szerencsének. Így Szultán Szulimánnak Alektó szólott, és az, mely mérges kígyót kezében hozott, azt a Szulimánnak ágyában bocsátott. Nem nyugvék az kígyó, míg hozzá nem jutott. Válláról melyére, melyérül szívében, valamerre csúsz el, mindent hágy méregben. Gyújtja kemény szüvét, s hagyja lángos tűzben, haragban henteregeni és kevéségben. Nagy vígan Alektó eltűnék ott mindjárt, mert látá, haragra gyújtotta Szulimánt. Ő pedig felugrott, fegyvert, fegyvert kiált, mert szintén eszeveszett Alektó miát. Kiált a Szulimán, ó te, bátorságra, ki engemet indít ilyen nagy dolgokra. Nagyobb vagy embernél, noha embermódra láttalak tégedet szólva, tanácsolva. Készen vagyok, Szulimán, elmegyen onda. Az, hová meghagytad kaurtrak halomba. Megfestem lovamat keresztény vértóban. Várasakat, várakat röjtök hamuban. Felkelvén ágyából, ő megparancsolá, hogy minden vezér táborában szállana, válogatott néppel, kinek mind hatalma,
valaki békséget és tímárt tartana. És hogy Drinápolyban májusnak fogytára az egész hadak szállanának táborban. Futnak az csauszok fehér patyolatban, hirdetik az hadat minden országokban. Azonban Szulimán üle jó lovára, s vezéreket magával kihívá Dévánra. Kertektől nem messzi egy széles halomra, ottan nekik beszél le, ilyen formára. Vezérek és basák, ti okos vitézek, kiknek ezek után sok bírt népet nézek, ti vagytok tartói én erősségemnek, ti meghódítói pogány kereszténnek. Ím mi állapotunk, látjátok, miben van. Erős birodalmunk henyélés nem kíván. Az, mit karddal nyertünk, nem tartja meg Déván. Fegyvert s erős vitézt birodalom kíván. Ezzel győztük meg mi keresztény világot. Az, mely inkább kíván fizetni harácsot, hogy sem vitéz módon reánk vonjon kardot. Ezzel böcsültetjük mi muzulmánokot. Mégis, de nem sokan, kik ellenünk járni vannak, és mernek is fogokat mutatni, bolondok, nem tudják, hogy jobb megvallani az erőtlenséget, hogy sem kárt vallani. Az magyarok ezek, kik fej nélkül vannak, mint törött hajó széltűl, úgy hányattatnak, miúta elvevén életét Lajosnak, sokan koronáért mast is vonyakodnak. Igaz? Nem tagadom, ha egyesség volna köztök, bizony, nekünk nagy gondokat adna az egy néhány magyar, és megcsorbítaná fényes koronánkat, talán megrontaná. De Isten ostora mast szállott reájok, fösvénység, gyűlölség uralkodik rajtok, nincs szeretet köztök, sem okos tanácsok, kiért esőben van fényes koronájok. Szemlátomást látjuk az Isten irgalmát, mert mi nekünk szánta magyar birodalmát. Mindenkor aztán megtaláljuk Tammát, roncsuk most az magyart, s az ő birodalmát. Esküszöm én nektek az élő Istenre, mi fényes hódunkra, s éles fegyveremre, az éjjel Mahomet én atyám képébe ezeket mindnékem okosan beszéllé. Az arszlán vezér is Budáról ír nékem, hogy győzödelemben ne légyen kétségem. Ím az levelet is hozom előtökben. Olvast hanggal, deák, hadd védjük elménkben. Itt így török deák fölszóval olvasván. Győzhetetlen császár, azt te rabod arszlán, budai fővezér, te kegyelmed után, ír alázatosan, néked fejet hajtván. Ha tudni akarod keresztjének dolgát, azok veszni hagyták magok állapotját. Károly gyűlésekről gyűlésekre magát hordoztatja, s nagyon forgatja hit dolgát. Nincs sohul kész hada, s nem is gondolkodik, mint bolond, hogy valaha talán kelletik. Ám Maximilián magyarok közt lakik, gondviseletlenül, csak észik és iszik. Az magyarok tenig leghenyélőbb népek, egyik a másikat gyűlölik, mint ebek. Nincs köztük hadtudó, ha volna is ezek, az tisztviselőnek soha nem engednek. Uram, ha volt módod valaha az hadban, nincsen most kevesebb ilyen állapotban. Úgy tetszik, hogy immáron Magyarországban látok vérpatakot, sok kaurt halomban. Meghalván vezérek az arszlán tanácsát, főképpen császárnak elszánt akaratját, senki tartóztatni nem meré az útját, hanem minden vezér javalja szándékát. Nem sok idő múlván az nagy Ázsiából sok had érkezék, kik voltak tengeren túl. Sok számtalan tatár Meotiszitótól ezek küldettek Kán Pecopitától. Delimán ifjú ezeknek vezérek, fia a nagy hámnak és nagy fejedelemnek. 25 000 ez, és mind jó tegzesek, sok 100 000 közül válogatott népek. Könnyű had, és bátor, és gyors, mint az árvíz. Úgy tetszik, kezében mindenik halált visz.
mert jó lova hátán csak jó fegyverben hisz. Nincsen tartalékja, sem tűz, sem sebes víz. Azt mondják, Delimán, mikor országokat járt volna a látásért híres városokat, Galatában meglátá a szép Kumillát. Kumillát, a szépet, Szulimán leányát. Kumilla szép haja, megkötözé szívét. Ifjú Delimánnak és minden kedvét, egy tekintet vévé el minden erejét, úgyhogy nála nélkül nem kívánja éltét. Akkor hazament volt, most szép haddal jut meg. Törődvén szép leányt miként nyerhetné meg. Véletlenül szegény, de csalatkozott meg, mert addig elvévé Kumillát Rusztán bég. Most már nyughatatlan bánattal áll, vagy ül, untalan szegénynek szeme keservel fül, mely miát a szülve, mint a szideg jég hűl, éltével halálban bánatja közt merül. Őrizd, Rusztán vezér, jól ettül magadat, mert mint dühös farkas lesi halálodat. Az vitéz Delimán nem tűrheti búját, kiölti, ha lehet, rajtad bosszúságát. Az tatárok után öt roppant seregek, azt tudná távolról, hogy sívó ördögök. Ezek is Drinápolyban elérkezének, sok harcokon forgott vitéz szerecsenek. Mindenikben vala 6-6 ezer ember, mindenik hárommal megverekedni mer, lova, mint egy madár, maga, mint egy tündér, mert oly könnyen fordul, mint esti denevér. Ezek Kazulbaszra jártak Szulimánnal, ezek Lajost királyt megverték dzsidákkal, vitézek mind egyik, s nem fegyverderékkal, s pajzsal födöznek, sem sűrű páncérral. Ezek előtt mégyen vitéz Amirassen, maga is fekete, lova is szerecsen. Az ő kedves lova Karabul, kényesen, melyet ő jártatott had előtt, s kevélyen. Mondják, hogy Karabul nagy Arábiában széltül fogantatott egy híres kancában. Hihető is, szélben mert nincs sem az lángban oly vidámság, gyorsaság, mint vagyon abban. Amirassen után három fő kapitán, egyik az Olindus, mely okosság után ment mind nagyobb tisztre, végre lett kapitán, negyedik részének a szerecsen hadban. Szíriai király, az okos Menetám, küldte másodikat, ez volt szép Hamviván. Szerecsenek közül jutte Szíriában, de vala harmadik kegyetlen Demirhám. Demirhám az erős, melynél erősbb nem volt, Sohul valamelyre Szulimán parancsolt, mert az gyökeréből nagy tölgyfát kirántott, ököllel agyonvert egy nagy elefántot. Ötödik Alderán, bátyja Demirhámnak. Volt gondviselője a szerecsen hadnak. Ez magyarázója volt minden álomnak, és kifejtője Mahumet írásának. Ezek után jönnek vitéz mamelukok, de szerencsétlenek, mert nincs nekik urok. Szulimánnak nem régen lettek hódulók, az nagy bű Egyiptusban ezek lakosok. Kajer bég jön vélek, melyet szégyenére Mehmet Yunus basának tett fővezérré a Szulimán császár, mert űtűle féle, s így nagy tisztre szolgáját vinni nem meré. Ezek 20 000 jó lovasok voltak, mert Tommen Bejtől vitézséget tanultak, és noha különb nemzetekből állottak, de okos vezér alatt egyesek voltak. Nem messzi Cirkaszok, ugyan szomszéd népek, mamelukok túl rendelt seregben jönnek. Ezek de lehetnek 52 000, mert cincsiek, géták, barsztok vannak vélek. Magok választottak kapitánt maguknak, eztet híják hadverő Ajgazbasának. És bizony, nem heában nevezték annak, mert ez volt oka sok nemzet romlásának. Ajgazbasa után jönnek zagatárok, legbelsőbb Szkítiából való tatárok. Hiszik az Alkoránt, de zöld patyolatok megesmertetik, kik törökök, tatárok. Ellepték az földet ezek, mint az hangyák.
avagy szélos mezőben, az sok kalandják. Mindenütt villámnak csak nyilak és szabják, és mindent rettentnek lobogós kopják. Ezek soha oly helyre nem fordultanak, az melyet fegyverrel nem hódítottanak. De inkább azt mondom, hogy elpusztítottak valamerre ezek világban jártanak. Sőt, mikor törökre ezek támadtanak, csak nem teljességgel őket elrontották. De mi bíneinkért rajtunk maradtanak. Istentül ostorért, mert ők hagyattanak. Námsz kint a taburlán megveré muzulmánt, elevenen megfogá Bajazitet, nagy kánt. Akkor is láthattuk az Isten hatalmát, csak játékul tartja az ember dolgát. Noha a szkítákat senki meg nem verte, sem ő veszedelmeket soha nem érte, Mitriádész király háborgatni merte, de mondd meg én nekem, mit vihete végbe? Hallották rómaiaknak nagy hatalmát, magukon soha nem látták birodalmát. Nagy Sándor meglátá szkíta bátorságát, midőn víve nehezen meg egy kűsziklát. Négy táborban ezek járának ékesen, mindenikben vala 20 000, tegzesen. Egyiknek parancsol Fekete Szerecsen, hármának Uldair, Lehel és Turancsen. Kiszámlálhatná meg a tenger örvényét, vagy Hercíniának számtalan levelét. Az megszámlálhatná Szulimánnak népét, az is írhatná meg roppant seregeket. Mert valaki hallá, haddal megy Szulimán keresztényekre, és megyen sok muzulmán. Mindenik siete haddal császár után, mindenik gyönyörködik Kaur romlásán. Mert szép Indus vizén túl török nem lakik, sem ő császárjoknak soha nem adózik, mégis idejüve király Attapalik, mert látni akarja, keresztény mint romlik. Jaj, hova ez a nagy főhő fog omlani? Mely világ szegletre fog ez leszakadni? Mely nagy haragját Istennek fogja látni az, ki ezt magára jünni fogja látni? Mint eget az főhő, ellepte az földet az sok roppant sereg és idegen nemzet. Még meg nem számláltuk ázsiai népet, sem európai hadakozó sereget. Második ének. Budai fővezér meghallá, Arszlán bég, hogy ő tanácsából megbomlék békesség. Gondolá, mindenben árt késedelemség, de leginkább hadi dologban árt restség. Az ő elméje is vala nyughatatlan, de okosság nélkül, azért álhatatlan. Ő minden dolgában volt igen oktalan, azért is rosszul jár a minden dolgában. Ura híre nélkül sok hadakat gyűjte, mert avval kegyelmét nyerni reménylette, hogyha kaurokat miként megverhetné, vagy valami kűvárat tőlük nyerhetne. Nyilván mondja vala, megszállja palotát, senki előtt nem titkolja ő tanácsát, de kérkedik vala, lerontja bástyáját, és elvágja Vitéz Túri Györgynek nyakát. Azonban dühösen összvegyűjté hadát, valaki köthetett oldalára szabját, de mind megbővíté az vezértáborát, rövid nap számlála 10 000 szabját. Megszállá palotát vezér ennyi néppel, sok ágyúval, elég tüzes mesterséggel, időt nem múlatván, sok ágyú lövéssel, mórebástyát törni kezdé keménységgel. Szégyenli az Túri, hogy vagyon kűfalban sáncolva, akarna lenni táborában, mint erős oroszlány nem késik barlangban, mikor fekve találják vadászok abban. Kiugrik haraggal, sok erős dárdát ront, vadászt halomban mar, erős hálókat bont, valamerre fordul piros vért, sokat ont, így Túri cselekszik, töröktül bántódott. Jó rendet benhagyván, maga 200 fejjel palotából jön ki, mind híres vitézzel. Törökre ráüte okos merészséggel, sokat bennek levág, vitéz keménységgel. Istrázsát nem talál, mert bízvást alusznak. Éjfélkor vala ez, s békével hortyognak. Nem félnek Túritól, és nem is gondolják,
hogy így dolgot magyarok megpróbáljanak. Kurt aga legszélről az vár felől vala, bolondmerészségből sátorát ott vonyá. Ű körülötte 300 jancsár hála, azokra Túri György bátran rárohana. Csak hamar 155 török eleség. Mégis alig Kurt aga álmából ugrék, mert estve vacsorán sok húzomost ivék. Túri veszedelmére sokat esküvék. Mezételen karddal kiszökék sátorból, kiált segítséget, melyet vár Arszlántól. Kiáltja társait az sátorok alól, de mindennek gondja van nagyobb magáról. Szintén immár lóra ugrani akara, hogy Arszlán táborához elszaladhatna. Ott éré Tóth Balázs, s az fejét elcsapá. Az ű szép sátorát az magyar megrablá. Néj álmában sok jancsár megölettetik, de nem messzi álomból halálba úrik. Soknak teli gégéjéből bor kiomlik. Mindnyája részegségnek ott jutalmát veszik. Az 300 közül 15 szalada, az ki Arszlán vezérnek erről hírt ada. Haragjában ketté ű csak nem szakada, gyorsan 2000-rel afelé szágulda. Túri immár palotában bément vala, azért Arszlán vezér ottan nem találá, de lát a sok török vért ottan omolva, holttestet, romlott sátort, sokat találla. Táborában megtére, sokat esküvén, Mahomet prófétának arra felelvén, hogy Túrit megnyúzatja mindjárt merevén, Kurt aga temetésének tisztességén. A szép piros hajnal azonban eljöve, harmattal s világgal földet ékesíti. Szép gazdagságával mindent örvendíte, csak tégedet, Arszlán, megkedvetlenítette. Azért nagy ágyúkkal gyorsan elrontatá az Móre bástyáját, s földhöz hasonlítá. Lovára fölugrék, trombitát fújata, ostromnak az tábort bástyának indítá. Minden nap áfiumot ű eszik vala, hogy keresztény vérre ű kegyetlen volna. Már Maszlaktól vezér reggel részeg vala, úgyhogy nem is tudá, maga mit csinálna. Száguld az bástyához, az kapitán cidja, esti denevérnek és lopónak híja, de neki megfelel Túri György ágyúja, mert jó lovát alatta ketté szakasztá. Ha gyorsan janicsárok el nem kapták volna, az másik ágyú is magát lőtte volna. Gyalázattal azért onnan elszalada. Részegségnek mindenkor ez az jutalma. Az jó hadviselő bor nélkül ellégyen, részegítő eszközt most hozzá se végyen, ha akarja, jó hírén csorbát ne tégyen, és hogy ű hada is kárt tűle ne végyen. De mivel különböz oktalan állattól, ki elválik akartva okosságától? Kinek feje tele párával sok bortul, nem tudja megválasztani jót a rossztul? Arszlán részeg vala bortul és maszlaktul. Kárt és szégyent valla józan kapitántul. Kurt agát elveszté, magát nyavajásul allig mentheté meg veszedelem alól. De az ostromon is 200 embert veszte, mert füstölgő szemmel romlott bástyát nézte, mert még bástyán belől 2 árok födözte palotát, kapitány kit akkor vésete. 2 jó pattantyúst is elveszte az harcon, maga öccsét, Durmiszt második ostromon. Immár 10 napja, hogy hever az sáncon, minden dolga fordul, csak szántalan káron. De az Luftis aga igen megijeszté, mert keresztény hadat, hogy siet, hirdeté. Arszlán sátorokat gyorsan fölszedeté, félve és rettegve onnan elsiete. Ez lén vége palota megszállásának, ez lén vége Arszlán vezér haragjának. Jó híre marad a Túri kapitánnak, ezután békessége lén palotának. Szent Iván havának 10. napján Konstantinápolyból megindult Szulimán. Avval az sok haddal vizeket szárasztván, nagy hegyeket bontván,
városakat rontván. Egy fekete szerecsenló volt alatta, egy képíró falra szebbet nem írhatna. Nem vélnéd, hogy éri földet száraz lába, oly szépen egyaránt, s halkal változtatja. Véres nagy szemei ugyan kidültenek, száraz fejecskéjén van helye üstöknek. Az orralikjain lángos szellők mennek, szeája tajtékot vér, mint vízi istennek. Magasan költ nyakán fejét aláhajtja, szálos rövid serényét szél hajtogatja, széles mellyel elefántot hasonlítja, körmel száraz innal szarvast meghaladja. Jámborul csendesen császár alatt jára, de hogyha az ember fogdosni akará, mint az sebes sólyom, mikor kél szárnyára, vagy ha könnyű evét ugrik fárul fára. Ül vala merevén nagy császár nyerekben. Fehér vékony patyolat vagyon fejében. Két csoport kócsaktól alászál széltében. Szakálla merő ősz halvány személyében. Szép arany hazdia függ alá válláról. Az dolványa is szintén olyan kaftánból, kemény misszíri kard függ le oldaláról, melyet szultán múza nyert görög császártól. Szörnyű méltósággal két felé tekintget, könnyen esmerhetni, hogy nagy gondja lehet. Ez viszen nagy szűvében lángot és fegyvert, ez keresztény világnak nagy veszedelmet. Az sok sűrű kópia utánas előtte, sok földet retteletességgel befötte. Azt tudnád, hogy nagy erdő jár körülötte, Jancsár, mint az hangya, az földet ellepte. Számtalan sok ágyú, az ki kűfalat tör, ront, vonyatik utána, kivel sereget bont. Sok tarack pattantyú, ki keresztény vért ont, golyóbis, puskapor, mindenféle prófont. Minden ágyszer számok, nagy erős kötelek, deszkák és vasmacskák, kikből hidat vernek. Tudós aliportú parancsol ezeknek, ágyúknak, szekereknek, minden mesternek. Sok szexénás lovak ezek után jönnek, hosszú nyakú tevék és erős öszvérek, bialok, szamárok és ökörszekerek. Hat elefánt is jön, kiken sok emberek. Megyen császár előtt messzi két mérfölddel, hozsa 63. Pénzt osztanak mind széllel, minden nyomorultnak, hogy ezek Istennél szerezzenek szerencsét könyörgésekkel. Igazat kell írnom, halljátok meg mastan, noha ellenségünk volt szultán Szuliman, csak azt ott kivészem, hogy hiti volt pogán, soha nem volt íj úr törökök közt talán. De talán nélkül is bátran azt mondhatom, pogányok közt soha nem volt ez földháton ilyen vitéz és bölcs, ki ennyi harcokon lett volna győzedelmes, és sok országokon. Vitézség s okosság egyaránt volt benne, hadbéli szorgosság nagyszorult ű benne. Ha kegyetlenség szűvében jelt nem tenne, talán keresztjén közt is legnagyobb lenne. De fiát, Musztafát mikor megöleté, akkor felettébb magát megesmerteté, sőt, maga nemzetivel meggyűlölteté. Roxa szerelméért eztet cselekedé. Szerencse űvéle nem játszott, mint mással, ha ijeszteni is akarta csapással, vagy hadveszésével, vagy más kárvallással, mindenkor állandó volt okosságával. Nem hajlott, mint az ág, mint kőszikla állott, tengerhabjai közt, mert magában szállott. Ha szerencse neki valami jót adott, nem bízta al magát, föl nem fuvalkodott. Ilyen úr, s ilyen had jüve országunkra. Így ártalmas főhő szálla le kárunkra, mely nem csak magyarnak elég romlására lett volna, de elég világ rontására. Kisebb haddal Sándor bírá meg világot, úgy, hogy mindaz négy rész hozott néki adót. Soha romajaknak ennyi hadok nem volt, mindazáltal ők is megbírák világot.
Szorgalmatos vala Szulimán utában, hamar Drinápolyból jüve Fejérvárban. Még Drinápolyból küldé előjáróban Petrafot, hogy Gyulát szállná meg útjában. Petraf nénye fia volt török császárnak, és nagy beglerbégje az Görögországnak. Szultántól küldetvén 4000 jancsárnak, parancsola 25000 kopjának. 32000 török megszállá Gyulát. Petraf besáncolá az maga táborát, 40 ágyúval kezdé törni bástyáját, és földre rontani szép fehér kűfalát. Kerecseni László volt benne kapitán, de kapitán nevet nagy gyalázatosan hordozta, Gyula várát hitre megadván, magát is, nemzetünket is meggyalázván. De vette érdemét rossz emberségének, meglátá igazságát Petraf hitinek. Vitézivel együtt fogságban vetteték, melyből szabadságokat soha nem érék. Esztelen, ki hiszen az török hitinek, főképpen életét, ha bízza töröknek. Török megállani szavát tartja bűnnek, főképpen, hogyha mit ígér, keresztények. Forgast fel az egész magyar históriát, de még az régit is, az görög krónikát. Meglátod, hogy török olyat nem fogadhat, az, kit űtenéked, örömest megáll, start. Azonban török császár jönni siete, nem tudja keresztjénnek ártson mely felé. Sok felé osztatik bölcs s okos elméje, mely várat szálljon meg? Egret? Szigetet é? Akkor az nagynevű Zrínyi szigetvárban Maximilián túl röndölve kapitán volt, Horvátországban és többiben is bán, ez az, kiről szólni fog én históriám. Ez török erejét nem egyszer próbálta, és minden harcokban vitézül rontotta. Egész Törökország jól ismeri vala, ez miatt volt nékik legnagyobb romlása. Török táboroknak utolsó romlásra elég volt mondani, Zrínyi vagyon harcban, mint főhő szél előtt, siet forgásában, úgy sietett futni török hazájába. Az Isten ű neki adott oly hatalmat, ellenség előtte, mint föveny elomlott. Jól ismerte Isten, hogy hű szolgája volt, azért minden ügyében tűle áldatott. Zrínyi egy hajnalban, az, mint volt szokása, valamikor hajnalnak volt hasadása, a szent feszület előtt térden áll vala, s így kezde könyörgeni az ő szent szája. Véghetetlen irgalmú, szentséges Isten, az, ki engem segítesz minden ügyemben, te vagy én nékem győzhetetlen fegyverem, pajzsom, kűfalom, minden reménységem. Hajts le füleidet az magas kék égből, halld könyörgésemet kegyelmességedből, és ne csinálj törvényt az én érdememből, hanem véghetetlen irgalmas szívedből. Nem én tetület csináltattam földbül, nem nagy bűnnel jüttem anyám méhéből, de te irgalmaddal tisztultam meg ebből, s minden világi jómat vettem kezedből. Uraságot adtál, kivel én megérem, s vitézszűvel áldottál, s van böcsületem világ előtt, nem érhet az én érdemem annyit, mennyi sok jókat te tőled vettem. Mert az én érdemem nálad annyit tészen, mennyi vizet kisfecske szájában veszen. Az megmérhetetlen tengermélység ellen, annyi én érdemem, te kegyelmed ellen. Mégis én nyomorult, háládatlan vagyok, újabb bűnre minden nap sok okot adok. Uram, költs fel, kérlek, én mikor szunnyadok, mosd meg szent lelkeddel, mert rút, mocskos vagyok. Atyáink vétkéről meg ne emlékezzél, sőt, minden bűnökről, kérlek, feledkezzél, mert tégedet nem holt, hanem ki most is él, dicsér, és nevedről tisztességet beszél.
Uram, azt is látod, az pogán töröknek miként vásik foga a szitetlen ebnek, hogy miként árthasson az keresztjéneknek. Csak az a szándékok, miként törhessenek. Ne engedd meg, Uram, noha érdemlenénk, hogy haragod miát földig törettetnénk, hogy azt te szent nevedet ők megnevetnék, mit ülünk, te hol vagy, kevélyen kérdeznék. Mutasd meg ő nekik, hogy te vagy nagyisten, hogy te kívülötted, máshon Isten nincsen, ki megyen utánad, nem jár setétségben, hanem vízi útad az örök örömben. Nem nékünk, Uram, tisztességet, de szent nevednek adj örök böcsületet. Minket azért áldj meg, hogy híjjuk nevedet mi segítségünkre, és bízzunk te benned. Uram, te felségedet arra is kérem, látod, immár az vénség majd elér engem, immár nem lesz oly erő az én testemben, hogy ellenségedet, mint előbb, törhessem. Vedd hozzád lelkemet, mely téged alig vár. Miként segítséget hattól megszállott vár, vedd ki én testemből, melyen vagyon nagy zár, ne süllyessze bűnöktől megnevelt víz ár. Így az Isten előtt Zrínyi esedezett. Azért meghallgatá az ő könyörgését. Háromszor láttatott Zrínyinek feszület, hogy hozzá lehajlott, felelvén ezeket. Ím azt te könyörgésedet meghallgattam, azt te buzgó szívedet mind által láttam, atyai kedvemben ügyedet fogadtam, ne félj, mert nem helyában érted, megholtam. Örülj, én jó szolgám, mert jól kereskedtél, mert 5 talentumodra még 5-öt nyertél, világon magadnak koronát kötöttél, melyet aranyosan atyámhoz viszed fel. Ottan az angyalok téged készen várnak, rendelt seregekben kerubinok állnak, téged jobb kezére atyámnak állatnak, veled együtt örökkén vígadni fognak. Hozzám vészem immár azt te szép lelkedet, magad is kívánod, s így jobbnak esmerted, de hogy még fényesebb korona fejedet tisztelje, ím néked adok íj kegyelmet. Mártíromságot fogsz pogántúl szenvedni, mert az én nevemért fogsz bátran meghalni. Zrínyi, hallgasd meg most, mit fogok mondani, ím te jövendőidet fogom számlálni. Szulimán haddal jön az Magyarországra, és legelőször is fog jönni váradra. Lesni, mint éh farkas fog te halálodra, hatalmát, erejét veszti Szigetvárra. De ő nem fogja te romlásodat látni, mert vitézkezeid miát fog meghalni. Sok ezer töröknek kell ottan meghalni, akkor azt te lelked fog hozzám szállani. De azt te fiad, György, támasztja nemedet, fölserkenti fénnyel tündöklő nevedet, mint főnix hamuból költi nemzetségét, úgy okossággal ez megtartja híredet. 3. ének. Úristen, embernek elméje mind fordul, nincs állandó tanács ember okosságból, amit ő elvégez is ő gondolatjából, ottan megfordul Isten akaratjából. Szulimán egerre veté gondolatját, hogy annak el kidöntse erős bástyáját, de hamar az Isten téríté tanácsát, hamar megfordítá Szigetre haragját. Én megmondom okát az ő haragjának, midőn már megparancsolt volna hadának, hogy útjokat Egervár felé tartanák, de viselnék gondját Dunán való hídnak, boszniai főbasa Mustafa azonban érkezék szép haddal császártáborában, híres vitéz vala ez Horvátországban, mert erővel bémene Krupa várában. Megesmeré császár ennek emberségét,
mindjárt néki adá Arszlán vezérségét. Meg is hagyá mindjárt, vegye el életét részeges Arszlánnak, mert látá sok vétkét. Jobb lett volna néked, Arszlán, veszték lenned, urad híre nélkül nem is cselekedned, semmit, hogy sem bolondul hadat kezdened, s hamis hírrel uradnak fülét töltened. De Arszlán nem meré megvárni Musztafát, mindjárt Budán hagyá minden partékáját, és nyomozni kezdé császár nagy táborát, de úgy is megtalálá maga halálát. Császár Mehmed Gujlirgi basának adá Bosznát, hogy siessen oda, parancsolá, és hogy arra szorgalmatos gondja volna, valami kárt keresztjén ott ne csinálna. 2000 lovassal Mehmed megindula. Nem sok nap múlva érkezik Siklós alá. Ottan a szép mezőn táborát szállítá, maga szép sátorát ottan felvonjatá. Siklósi Szkenderbék hozzámene gyorsan. Mehmetnek köszöne, s így szóla okosan. Uram, tetszik nékem ez csodálatosan, nem veszed eszedben, hon szállottál mostan? Vagy azt tudod-e, légy békességes helyen, ellenség nélkül való szép török földön. Nem vagyunk immár Drinápolyi mezőben, de Kaur kardjának kitettetett helyen. Az keresztény várak nem oly messze vannak, higgyed, Szigetvárban éhes farkasok laknak. Csak nem éjjel-nappal ezt a mezőt járják, még az hóstádban is mieink nem laknak. Te jüvetelednek már régen híre van, itten szállásod is pór előtt nyilván van, melyet, ha meghallott szigeti okosbán, fejemet kötöm én, hogy régen lesben van. Uram, nem maradhat az török miatta, ha hova vagyon is némelyiknek útja. Katona vagy hajdú azonnal elkapja, vagy fejét elviszi, testét itten hagyja. Higgyed, hóstádban is meg nem maradhatunk, onnan is lábunknál fogva vonyattatunk, még az várban is nemigen bízvást vagyunk. Annyira félelme miatt megkábultunk. A szent Mahometért kérlek, uram, téged, magadat te itten ne szerencséltessed, hanem inkább én tanácsomat kövessed, és az kerítésben táborodat vigyed. Az lovak az hóstádban ott kint lehetnek, az vitézek pedig várban, bent férhetnek. Kevesebb kár lészen, ha lovak elvesznek, hogy sem ennyi sok és jó török vitézek. Különben, uram, magadnak veszélyt keresz, de még én fejemre is haragot szeresz, ennek tanácsodnak híre én rajtam lesz. Azért lásd, mit csinálsz, kérlek, hogy el ne vesz. Mehmed az keresztényt nem ismeri vala, mert ő nevelkedék mindenkor udvarba. És ő hiszen vala bolond Alkoránban, egy török, hogy megöl négy keresztjént harcban. Azért a Szkendernek nem sokat hisz vala. Mosolyogva magában így választ ada. Köszönöm tanácsodat, Szkender Alboda, de megbocsásd, táborom helyét nem váltja. Gyalázatos hírrel Bosznába indulnék, ha én itt ezéjjel maradni nem mernék, és az semmi előtt oly igen rettegnék, hogy helyt is magamnak itten ne találnék. De az lágy főhők is engemet biztatnak, mert lá, hogy csak immár esőben állanak. Nem lesz módja ez éjjel kicsincsatának, nemhogy lenne járás a derekas hadnak. De az, mely Zriniről beszél lesz én nékem, még nagy Sztambolban is jött híre fülemben. Úristen, ha nékem lenne oly szerencsém, hogy ez mezőn vélle, megesmerkedhetném. Mert hallottam az ő nyughatatlanságát, kiírt az hatalmas császárt is, haragját reáfordítani akarta szabjáját, de más okok tartóztattak meg bosszúját. De ő is rákerül valaha a sztőrben, mint sok csavargó róka kelepcében. Én pedig ez éjjel lészek szerencsétlen, mert nem látom őtet, s fekszem dicséretlen. Szkender, ha akarod, ketten együtt háljunk, meleg kávé mellett akszót kovácsoljunk, aztán mi virrattig mind bízvást aludjunk, mert tudom bizonnyal, Kaurt mi nem látunk. Szkender így felele. Bátor, itt maradok éjfélig, uram, körülötted udvarlok, de azután aztán várban beballagok,
néked nyugodalmas éjszakát kívánok. Így beszélnek ketten. Azonban egy legény, aranyos bőr cofrát földre leterítvén, két szép bársony vánkost a szofra mellétén, szerecsentésztával sátort megfüstölvén. Vánkosokra ketten ottan leülének, egymás közt sok dologról beszélgetének, kávét kicsin fincsából hörpögetének, aztán azután vacsorát is evének. De az étel után egy szép török gyermek ura hagyásából az házba belépék. Szép gyöngyházas tassán kezében tündöklék, fejét betekerte gyenge patyolatvég. Az egyik válláról szép bársony kaftánját lebocsátá, kezdi igazgatni kobzát. Ablak felé ülve összehajtván lábát, így kobza szavával nyitá hangos torkát. Miért panaszkodjam, szerencse ellened, ha bővíted minden nap én örömemet? Nem szakadsz el tűlem, az, mint vagyon híred, hogy álhatatlanságban van minden kedved. Kikeletkor áldasz a szép zöld erdővel, szerelmes fülemile éneklésével, égi madaraknak sok különbségével, víz lassú zúgással, széllengedezéssel. Nem irigyled nékem az én egyesemet, inkább hozzá segítsz, szeressen engemet. Soha el nem vészed az én víg kedvemet, neveled óránként gyönyörűségemet. Adsz nyáron nyugovást és szép csendességet, szép ciprus árnyékokat, hűvös szeleket. Gyöngetűvel varrod szép sátor ernyőket, szomjúság megoltó jó szagos vizeket. Ősszel, sok gyümölcsel, citrommal, turuncsal, ajándékozz bőven, szép pomagránáttal. Erdőn vadat nem hagysz, mert nékem azokkal bőven kedveskedel, és jó madarakkal. De télen, az mikor minden panaszkodik, akkor az én szívem inkább gyönyörködik. Erős fergetegen szívem nem aggódik, mert szép lángos tűznél. Testem melegedik. Így szól az gyermek. De nagy szigeti bán Mehmet jövetelét póroktól meghalván, nem kérködik világgal, más gondokban van, jó vitézeket mindjárt összehivatván. 800 lovast válogat, 1000 gyalogot. Ezekkel, gondolja, visz végben nagy dolgot. Jó vitéz lovára maga is felugrott, maga szép szolgájóz osztán így szólott. Vitézek! Nem szükség néktek sokat szóljak, és hogy én ti néktek bátorságot adjak. Mindenitek olyan egy országos hadnak tudna parancsolni, szívet adni másnak. Emlékezzetek meg sok vitéségtekről, nagy erős próbátokról, szép híretekről. Cselekedjék minden most is oly serényül, az, mint eddig cselekedtetek, vitézül. Ahon a spogány nép ül bízvást Siklósnál, Boszna felé indult 26 zászlóval, nem fél keresztjéntül, beszélli fölszóval, hogy siklósi mezőn mi szégyenünkre hál. Azért én vitézim, minden szót fogadjon, senkit az nagy bátorság elragadjon, minden hadnagyától és én tőlem várjon, hogy talán közünkben zúrzavart ne hozzon. És noha Mehmetnek van tudatlan népe, és véres kardot nem látott basa szeme, de mi úgy gondoljuk, mintha legjobb lenne, minket bizodalom, mert rajta vesztene. No már én jó szolgáim, bátran induljunk. Urunk Jézus nevét háromszor kiáltsuk. A spogány ebektől mi semmit ne tartsunk, mert Isten mi vezérünk, és kemény pajzsunk. Így indulának el köröztény vitézek, együtt Zrínyi gróffal, szép zászlós seregek. Délután az óra már ütött kettőt meg, lobognak a zászlók, fénylenek fegyverek. De Siklósig ez éjjel nem mehetének, hajnal hasadásban nem messze érének, ahon a törökök táborban hevernek, de menni akarnak, mert immár nyergelnek. Egy mély és hosszú völgy fekszik tábor mellett, csak nem az vár éri egyik szélső végét, az másik peniglen arra, merre sziget fekszik, és tart éppen egy fertályföldet. Szigeti kapitány minden hadaival az völgyen felmene okos rendtartással.
az vigyázó hallig bástyáról, mint szólal, de az keresztjének vannak hallgatással. Völgynek másik részén 100 lovas maradott. Ezek, mihen derékasan megvirradott, csendesen ballagván mutatták magokot, török tábora felé tarták útokot. Jól meglátták őket az török seregek, de azt vélik vala, hogy pécsi vitézek, és hogy az basához kísérőül jönnek, mert ők ezektől semmit nem félének. De gyorsan szívökből az kétség kiesék, mert Kardmiát ottan sok török leesék. Sokat ez kicsin csoport ottan nem késék, ők visszaszáguldva nyomra sietének. Rikoltás, kiáltás esék az táborban, azt tudnád, ördögök ugatnak pokolban. Fölrözzen az basa, nem késik sátorban, jó lovára ugrék fegyveres páncérban. Ihom már, vitézek, így szól törököknek, kit óhajtva vártunk, ezeknek ebeknek vérekben megfesthetjük vitézkezünket. Ihom már az üdő, legyetek emberek! Hiszem, tolvaj kurvák mit csináltak rajtunk, ide mertek jönni, hon az mi dondárunk. Majd a jutalmokat érdemre megadjuk, csak gyorsan utánok, lovakon száguldjunk. Ezeket megmondván, maga kirobbana, kezében pörögvén egy szép tollas dzsida, utána az dondár, futhat kinek lova, csak az basa fia nemigen száguldja. 500 lovas tartott magánál meg Rézmán, ez volt neve fiának, s jár a lassabban. Volt okosabb is ez, noha ifjantan kell leveszni szegénynek, más bolondságán. Meddig Mehmet azokat helyában űzé, addig vitéz Ríni az lesbül kijöve, és basa táboráig bízvást elmene, mert senki nem állhatott ottan ellene. Vitézeket mind együtt csoportban tartá, török táborban kapdosni nem bocsátá. Lassan török után rendel ballagtata, siklóstul, tábortul őket kiszorítá. Rézmán ezbe vette keresztény dondárát, ott átkozni kezdé atya bolondságát. Zrínire emberül téríti zászlóját, atyának izené nehéz állapotját. Legelsőbben Rézmán Frank Andrást lovárul csidával leveré, s kirántá torkából. Lelke kiment előbb ő meleg testéből, hogy sem maga földre esett, lágynyergéből. Csillag György zászlóval mellette áll vala, Rézmán nagy dzsidájához erősen csapa. Kemény sonfa csidát által nem vághatá, magától is az csapást nem taszíthatá. Györgynek mellyén páncér, de az sem tarthatá, mert erős Rézmán szűvén által taszítá. Dárdájával együtt életét kirántá, esék le zászlóstul Csillag György, hanyattá. Csak hamar Solymosit azután leveré, Tolnai Dömötört szabjával megölé. Vitéz Sárkány Györgynek ottan fejét vévé, ifjú Jurisicsnak életét elvévé. Rézmán így viselé magát szabjájával, de Farkasics Péter erős pallosával nem cselekedik kevesebbet Rézmánnál, mert miatta meghal maga Mehmed Butál. Jusup odabasát az földre teríté, Kurtot egy csapással az földre leveré. Te is ártatlanul megholtál mellette, Jazihi Ahmet, mert kemény sebb levete. Iszonyú vérontást nem számlálhatom meg, kit ketten mívelnek, Farkasics, Rézmánbek. Mint az eleven tűz valamerre mennek, mindenütt holtestek halomban hevernek. Mindennek vagyom már szemén ellensége, török és keresztény összve van keverve. Halók jajgatása, élők serénysége nagy porral kevereg együtt magas égbe. Messziről meglátá horvátországi bán, mind bánik népével megdühödött Rézmán. Lovát sarkantyúval megindítá bátran, asszony immár népe csak nem futásban van. S így mond, hová futtok ti vitéz emberek? Nézzétek kicsodák, kik tikteket űznek. Tehát ennyi keresztényt egy török gyermek megfutamtat mezőben? Ó, térjetek meg! Siklós várában éti, akartok futni? Itt akarjátok-e uratokat hagyni? De az, ki engemet fog bátran követni, neki győzedelmet majd fogok mutatni. Így szólla, s nem többet, Rézmánra szágulda. Annak is meg kezében van kemény dárda. Mikor az jó Zrínihez közelebb juta, nagy erővel, merészséggel reáhajtá.
kemény vasas pajzs az hajtást megtartá. De az vas a pajzst ugyan által jára, de belől páncéron által nem járhata, zrínyi éles pallossal, rézmánhoz csapa. Meg nem tartá azt ott az acélos páncér, kiomlék rézmánnak válábul piros vér. Mindazáltal az vitészörök meg nem tér, hanem karddal és még zrínyihez csapni mér. Azonban Mehmet is messziről érkezik, látja, miben vagyan az fia, rézmán bék, hogyha nem érkezik hamar az segítség, ezennel egy fia éltének lészen vég. Mint magas hegyekből leszállott kűszikla, kinek sohun nem lehet nagy tartalékja, nagy sebességgel dűl, s álló fákat rontja, bont, tör, merre gördül, és semmi sem tartja. Úgy Mehmet fiának látván veszedelmét, valakit hontalál, elvészi életét. Öl, vág, ront és szaggat, az, ki menetelét tartóztatni akarja, ő sietését. De mikor odajön, fiát halva látja. Gondold meg, szívének vagyon-e bánatja, mint az fene tigris kölkét halni látja, hálóját vadásznak, s magát is szaggatja. Így mond Józ Ríninek, avagy te engemet fiam mellé tészesz, s elviszed fejemet, avagy én ezentül kiontom véredet, s elevenen megrágom kemény szüvedet. Együtt íszókkal az nagy grófhoz csapa, melyért kemény sisakja ketté szakada. És ha basakardja meg nem fordul vala, az lett volna az Ríninek végső órája. Az Isten angyala az csapást megtartá, az Mehmet kezében szabját megfordítá, gyorsan az kölcsönért kölcsönt megfordítá, mert kardjával együtt jobb kezét elcsapá. Lövastul kemény földre Mehmet leesék, vitéz Ríni utána gyorsan leugrék. Mehmet, rosszul törlöd meg fiad veszését, ezentől késérni fogod fiad lelkét. De mefélj, meg nem halsz nagy dicséret nélkül, mert rá megölettet el Zríni kezétül. Így mondván kibocsátál lelkét testéből, mert elválék feje kegyetlen mellyétül. Mehmet basa halálán megijedének az egész seregbéli török vitézek. Már zászlóstúl együtt futni készülének, mikor őket megtartá pécsi olajbék. Törököknek hangos torokkal így szólla. Elveszett ama jó vitéz Mehmet basa, mi pedig szaladunk? Ez lesz megtorlása ő vitéz vérének, seregfutása. Mely világ szegletin ti akartok élni, micsodás emberek elejébe menni, holt uratok mellől, ha fogtok szaladni, és testét fiával akarjátok hagyni. Ó, ne lásson az ég soha ilyen dolgot, hogy ilyen kár után török adjon hátot. De ti futástokban is nem látok hasznot, hanem hogy vérünkkel fessünk kaurkardot. Egy reménysége van meggyőzetetteknek, hogy semmi győzedelmet ne reméljenek. Nem jobb é tisztességgel halni embernek, hogy sem szemén élni szégyennel mindennek. És én, ha azt így győzhetetlen szívetek annyit ér, az mennyit mivelhet kezetek, én leszek dicséretvevő vezértek, avagy megmaradandó hírrel halok meg. Így mondván, ragadá erős, kemény dárdát, letaszítá lórul halva Markó Szilát, azután Tóth Bencét és egy gyalogvajdát, Cserei Pálnak is megsérté az vállát. Nem tarthatja magát lovon Cserei Pál, akaratja nélkül az kemény földre száll. Ibrahim olajbég már feje fölött áll, könyörgeni kezde sebes Cserei Pál. Vitézember, ne bánts, mert jó rabod vagyok, elég ezüst aranypénzt magamért adok, én Zríni Miklósnak fő embere vagyok, nem sokáig vasat te nálad hordozok. Kegyetlenül Ibrahim megmosolyodék, mondta, nem gyönyörködöm azt te pénzednek, hadd otthon fiadnak és gyermekidnek, anélkül nem szűkös tárházam, ha élek. Tőlem kegyelmet kérsz? Zríni elbontotta, mert kérését rézmánnak meg nem hallotta. Az vizdés basát is földön levágta, azért Zríni öl meg téged, ravaszróka. Pál végső óráján igen megbúsula, kegyetlen olajbégnek földről így szóla. Ám légyen ez nékem legutolsó óra, de te életed életemnek lesz ára. Nem sokáig kérkedni fogsz halálommal,
Nem messzi vár téged is kegyetlen halál. Egy erős kéz miatt lelked pokolban száll, engem pedig mennyország vár kívánsággal. Nevet kegyetlen bég, akkor hozzávága, mikor Pál még többet is szólni akara. Az éles szabjával gégéjét elcsapá, életét és szavát egyszer s mind szakasztá. Együtt az csapással eztet mondja vala. Az én jövendőmet csak jó Isten tudja. Hallj meg te azonban, s mondjad mennyországban, Ibrahim olajbég, hogy mégyen pokolban. Másfelől Farkasics, mint sívó oroszlány, pogány török testet magas halomban hány. Megholt ő miatt a durlikaga, Rézmán, basa kihája is fekszik földet rágván. Adatik ő néki tágos és széles út, mert minden előtte az, merre lehet, fut. Nem különben, mikor kilövik az ágyút, csinál széles nyílást, az még helyére jut. Csak te magad nem futsz, nagy óriás Rahmat, Farkasicsra bátran hozod nagy botodat. Régen Rahmat elhagyta az maga lovát, gyalog, mint egy torony, hordozza nagy botját. Heában, Farkasics, megvárnod ezt karddal, nem árthatsz ő néki kemény pallosoddal. És hogyha el nem ejted eztet puskáddal, vagy maga terhével lever, vagy nagy bottal. Ottan legelőször puskához ragada, az vitéz Farkasics Rahmatra irányza. Nem ijed-e, Rahmat, nagy bátran monda, félénk ebb, messziről látni akarsz, halva. Bár pattantyúst oltalmadra hoz magadnak, nem árthatsz te avval ennek a Rahmatnak. Bár tűzzel állj ellen én buzogányomnak, de étkelész ebeknek és az hollóknak. Ottan az Farkasics nagy mellyében löve, de magas óriás evvel el nem dűle. Bottal Farkasicsnak az fejét megüté, félholton lova mellé földre teríté. Magát is Farkasicsra esni bocsátá, mert sebb miát lábon tovább nem állhata. Átkozódván magából lelkét bocsátá, mely testét éltében oly kevélyen tartá. Nincs már tartalékja Zríni seregének, mert futnak előtte az török vitézek. De ihon jön gyalog, kegyetlen olajbég, nem akar elfutni, de akar halni még. Sisaknak csak az fele vagyon fejében, az többi mind eltörött sok ütközetben. Szabjája eltörött, csak felekezében, maga lustos porban és keresztény vérben. 100 lik van pajzsán, 100 kopja darabok, most már körülvették az egész gyalogok, de mint kűsziklának nem ártanak habok, úgy semmit nem tehetnek bégnek gyalogok. De mihen Zríni Miklós eztet meglátá, lovon gyorsasággal odaszágultata. Vitéz olajbéget bántani nem adta, mert nagy vitézségét maga is csodálta. Így szól az Ríni, add meg vitéz magadat, eléggé mutattad már vitéz voltodat, kiért nem kívánom én is halálodat. Vagyok Zríni, ne szégyeld megadásodat. Ottan karddarabját az bég elhajítá, Zríni nevére szüvét mert meglágyítá. Az jó grófnak térdéhez így szóval futa, uram, te nevedre bég magát megadta. Higgyed, hogy senkinek én másnak magamat meg nem adtam volna, míg bírnám karomat. Mert vitéz olajbégnek mondom magamat, én szép Pécsen tartom mostan lakásomat. Ezután az nagy bán trombitát fújata, maga szép seregét mind összehívatá. Mert a szép nap is már lovait elhajtá, óceánum tengerben mert beúsztata. Basa táborában magáét szállítá, szorgos istrázsáit körül lejártatá, ott hált azon éjjel. Mi volt másodnapra, azt bízom 4. rész históriámra. 4. ének Fut fárad az ember és kap ez világon, véli, hogy állandó boldogságot adjon. Nem hiszi, tövébül szerencse szakadjon, markában, s kis édesért 100 ürmet adjon. Ki gyakran szerencsétlenség messzi kerül, valaha ő rá is nagy usurával dűl. Mentül nagyobb hegyen forgó szerencse ül, annál nagyobb kárral és sebességgel dűl.
Örül a szerencse ember esésében, azért ő elveszi, teszi csak nem égben, hogy gyönyörködhessék nagyobb esésében, mint juhász kűsziklán künek görgésében. Én ti néktek példát messziről nem adok. Noha mennyi hajam van, annyit adhatok. Mehmed basa esetét jól hallottátok. Ült magasan, s bízott, de lá, lehanyatlott. Boldog az, ki jóban el nem bízza magát, de kész szűvel várja szerencseforgását. Mind jón, mind gonoszon álhatatlanságát, látjuk szerencsének sokféle játékját. Ihon most Drininek jó szerencséje van, de még ő rajta is ennek hatalma van. Ma az törökön nagy győzedelme van, holnap vitéz fejét meglátjuk Karófán. Örülsz, Zrini Miklós, törököt megveréd. Nem sokáig talán nagy áron megvennéd, hogy ne láttad volna az basát, Mehmetet, mert halált és romlást csak ez hoz te néked. De nékem nem szabad ilyeneket szólnom, mert az ő szent lelke Istennél van, tudom. Hogy Szigetvárában meghal, tudta, tudom. Azért el nem bízta magát, én gondolom. Mert álhatatlan szerencse ajándékját nem más szűvel vette, mint egy piros almát. Az, kit bánat nélkül mindjárt visszaadhat, avagy ha nem ád is, tudja, hogy megrothad. De talán históriánkból mi kiléptünk, és Sziget veszéséről elfeledkeztünk. Úgy tetszik, terhünket avval könnyebbítjük, ha arról szólhatunk, kiben van sok részünk. Szerencse én velem is gyakorta mulat, mind édeset, keserűt mutat egyaránt. Mulasson bár velem, annyit nem tréfálhat, hogy jól ne esmérjem álhatatlan voltát. Azonban a szép nap ő szép harmatjával, vedámítá világot ékes voltával. Az éjjelt elűzé szép pirosságával, mindennek fényt ad a sok különb látattal. Sok hangas trombita akkor megrivada, sok harangszavú dob tombolva robbana. Kiki immár fölült jó vitézlovára, az gyalog rendben áll vitézek módjára. Fölült már Zrini is, áll az sereg előtt. Sisakján szép struccol vér haragos szellőt, melyét födözi vas és ád néki erőt, kezében nagy dárda, s így szól sereg előtt. Kit vártunk Istentül, és szűbül kívántunk, ihon jó vitézek, most megadta látnunk. Ihon ellenségünkön jár az mi lábunk. Látjátok, Istennek irgalma van rajtunk. Vegyük ezt őtőle nagy háládó szűvel. Szolgáljunk is őnéki minden erőnkkel. Most az, mit cselekednünk hagyott ezekkel, megengedi talán nagyobb ellenséggel. Mi holt társainkat is itten ne hagyjuk, de érdemök szerint mi temetést adjunk. Mert ez lesz nekik utolsó ajándékunk, ilyen jó tétünkért Istentől áldatunk. Cserejpál testét ottan lóra tévék, aztán az többit is földről mind felvévék. Kétszer huszan voltanak megholt vitéztestek, ezeket fölvévék keresztény vitézek. Vitéz farkasicsot tévék lektikában, mert még nem holt vala iszonyú csapásban, de ő csak alig élt, mert feje csontjában nincs talán egy is, ki volna épp voltában. A seregek között ezek hordoztanak, rokon is társai körülöttek vannak. Szép vitézszókkal sebeseket bíztatják, kötözik sebeit, szánják és óhajtják. De mindezek előtt megyen 200 lovas, mindenik fegyveres és mindenik tollas. Fénylik mindenkinél páncér, sisak, skarvas, mindeniknek hátán egy haragos farkas. Nem volt egyiknek is kopjája az harcon, mert inkább hordozott karabint oldalon. Most kopját kezében tart, és kopjavason mindenik török fej ráütve vagyon. 200 gyalogosztán ezeket követi. Minden maga rabját mellette vezeti. Van kecse mindenen, deli tekinteti, vélnéd lába földet, hogy nem is illeti. 6 török agának 6 lovas az fejét hordozván nagy kopján gyalog után léptet. Ezek után viszik az Rézmán fegyverét, basa kihájáét és Mehmed basáét. 3 pár duc bőrös hadnagy megy azután,
azt a három fejet viszik magas kópján. Jön pécsi olajbég maga ezek után, látod, hogy haraggal ül most is lóhátán. Aztán 13 török zászló mégyen, eztet 13 viszi gyaloglegény. Aztán az dondár is jön rendelt seregben, lobognak a zászlók, vannak nagy örömben. 20 nagynyakú teve megyen sereg után, az basa sátorát hordozzák az hátán. Van 40 összvér is, és bial 260. Ez mind nyereség volt az siklósi pusztán. Mikor Szigetvárhoz közel érkezének, akkor mind megállnak az rendelt seregek. Együtt hálát adván az élő Istennek, háromszor szent nevét hanggal kiálták meg. Zríni vitéz lovárul ottan leszálla, az főhadnagyokkal szent házban ballaga, ott az nagy Istennek sok hálákat ada, mert eztet Istennek ő tulajdonítá. A szent egyház előtt gyalogpuska ropog, az bástyán sok ágyú iszonyúan durrog, füst, kiáltás együtt magas égben forog, talán az égben is hallják ezt, angyalok. A szent egyház előtt egy déván szőnyegre az vitéz holtestek rendel vannak téve. Meglátá Józríni az, mikor kijüve, így szólla ő nekik ő keserül szüve. Micsoda áldással dícsérjelek tiktek, ó keresztény módra megholt vitéztestek! Mi édes hazánkért elfogyott éltetek, minket dicsősített ti vitéz véretek. Szűbül kívánhatom, köztetek fekünném, ti szerencséteket, hogy ne irigyleném. Mert ültök Istennek ti mastan jobb kezén, légyen hát véletek, Isten mind örökkén. Talán az az Isten, kinél vigadtok mast, hosszabb útat hagyott nékem és próbálást, hiszem, nem sokáig ezt testem unalmast, itt hagyom, s meglátjuk mennyországban egymást. Így Józríni holt szolgáitól búcsúzék, hadnagyival együtt az várban bélépék. Ottan elejben fia György viteték, melynek az atyától így szép szó adaték. Tanulj, fiam, tőlem isteni félelmet, tanulj fáradtságot s kemény vitéséget, mert kell te néked is követned engemet, sokat járnod, s fáradnod, verítékezned. Azonban nagy asztalok megvettetének, Zríni gróffal vitézek ott leülének, vitéz olajbéget is abból böcsüllének. Zríni vitézeket, mint jó szűvel tartja, kire köszön jó bort aranyas kupába, dicsérvén viselte, hogy jól magát harcba, kit szóval apolgat, megajándékozván. De mihént jóbor fejeket melegété, kiki gondolatját mindent félretévé. Némely horvát dávorit nagy torokkal kezdé, némely hajdú táncot fegyverrel szögdöse. Ki dicséri lovát, ki erős fegyverét, ki társát, ki magát, ki nyert nyereségét. Mindnyájan peniglen urok vitészségét, fönszóval kiáltják, és dicsérik őtet. Csak maga olajbék szomorú szűvel ül, bánatos gondokban feje csak nem őszül. Sok vitéz szók között csak az ő szűve hűl, néha nagy bánatjában csak el nem merül. Így nagy szomorúságát Zríni, hogy látá, vitéz Ibrahimot így szóval szólétá. Lágyíts meg bánatot, vitéz, ne bánkódjál! Mostan te mi velünk bátran egyél, így áll. Az, mely Isten téged most rabságra adott, módot szabadulásodban magánál hagyott. Nincsen szomorúságodra néked okod, hogy most a szerencse veled így mulatott. Mindent cselekedtél, ki tűled lehetett, Isten akaratját mássá nem tehetted. Nem úgy, mint rabomat tartlak én tégedet, de mint magától jött vitéz vendégemet. Felel bég Zríninek, s szemében bátran néz. Ó, nagy hírű, nagyobb vitézségű vitéz, mely meggyőzetettekre kegyelemmel néz, örülök, idehozott szerencse szélvész. Miért szégyenleném nálad rabságomat, ha te röszkettetett török birodalmat?
ha te megcsorbítod mi fényes hódunkat. Azoknak legnagyobb része vagyok én hát. Vitézségemmel is soha nem kérködöm, mert egyedül vitéz mindenható Isten. Csak alázatosan nagyságodat kérem, hogy ilyen raboddal jó kegyelmet tégyen. 6 mázsa ezüstet váltságomért adok. Úrnak való lovat néked 6-ot hozok. Vett tőlem jó neven, kit jó szívvel adok. Értékemet ennél, mert többet nem tudok. Nem kell nékem pénzed, így feled, Zrínibán. Aranyom ezüsten, mert én nékem több van. Hanem törökök közt egy vitéz szolgám van, annak szabadulását én szívem kíván. A szolgámat híják Radován vajdának, vitézségen kívül semmilyen nincs annak. Higgyed, de hallottam, és az ő sarcának nem tesz száma annyit, mint ajánlásodnak. Eztet szabadíts meg, aztán menté tészlek. Itten megcsókolá Bék kezét Zríninek, mert engedett az úr méltó kérésének, érte rabok minnyájan lének kezesek. Azonban az gyors hír szárnyára fölkele, sebesebben szélnél s madárnál röpüle. Hír, melynél nincs gonoszb, s mely hamarébb nőne, az mely futásában nagyobb erőt venne. Valamerre mégyen az basa veszését 1000 trombitával hirdeti elvesztét. Nem nyugovék, míg nem tölté császár fülét, ama nagy császárét, szultán Szulimánét. Szokása szerint is hamisan hirdeté, hogy török várakat török mind elveszte, és hogy Gújlirgi basát Zríni megverte. Harcról egy sem szaladott, mind megölette. Császár íros hírben igen megütközött, mert halván ezeket ugyan felejtkezett, de tétteti magát, hogy ő nem félem lett, és az basák előtt mutat bátor szüvet. Nem hiszi basának derekas veszését, ítélvén Mehmetnek mondhatatlan eszét, de hamar kiveté szüvéből kétségét, mert sebes iszlán hozzá bizonyos hírét. Harcról csak aliglan siklóstúl szaladott, hozott magával is derék bizonyságot, mert hegyes kopjavas hátában maradott, fején 2 seb. Iszlán császárnak így szólott. Uram, ki óceánum tenger vizével határoztatod nevedet és az egekkel, kívánnám, hogy hozzád jöhetnék jobb hírrel, hogy sem az, kit kell hoznom kételenséggel. Tajjel éri Mehmet, azt te vitéz basád, akarván próbálni időtlenül próbát, Siklósnál megszállította volt táborát, s elveszté azt, vitéz fiát is, és magát. Az Zríni kardja ezt mind megemésztette. Nem vélem, közülünk sok elkerülhette, de végvárakban is oly ijedést vete, csak nem pusztán vagyon némely körüllette. Én magam csak alig, és futva szaladtam, bizonnyal az basát s fiát halva láttam. Pécsi olajbéget kaurkézben hattam. Mindet megemésztett az kaurkard, uram. Császár összehívá mindjárt vezéreket, mihent bizonyosan érte így híreket, van nekik. Mi máshun néztünk ellenséget, addig az horvátbán nézd, miként ront minket. Mindnyájan csúfságra bizony méltók volnánk, ha ezt mi Zríninek mastan elhallgatnánk. Most kezünkben vagyon mi büntetőpálcánk. Hagyjuk békét, ártatlan egervárának. Ó, mely nagy büntetést fogok rajtad venni, miképpen fogtok véretekkel fizetni. Te legelőször, vakmerő horvát Zríni, fejeddel tajelérit fogod fizetni. Azért én basáim, mindjárt az hadakat visszahívassátok, az kik sebes Dunát én parancsolatomból általúztatták. Mindjárt vissza zászlókat hozzám fordítsák. Szokolovics Mehmetnek megparancsolá, ez legfőebb s kedvesebb vezére vala, hogy Kadaliskernek 1000 juhat adna, ő Isten nevében Sasoknak osztaná. 1000 juhat vágat a puszta mezőben, Kadalisker, s egyet sem hagy a bőrében. Ez vala szultánnál igen böcsületben, mert vala ő főpap és érsek hitekben. Szálla sok sas földre, s az barmot ellepé, rút horgas orrokkal azt szaggatni kezdé. Szántalan sok holló kákog mindenfelé, tolvaj kánya, lopó héja van keverve.
De csodát én tinéktek mondok ezennel. Ihon jön egy nagy sas, haragos körmével. Hasonlít ördögöt feketeségével, bialt nagyságával, s rettenetességgel. Háromszor kerülé szárnyon az juhokat, szárnyait mozgatván, mint gája vitorlát, végre aláfordítá sebes sugárát, elkergeté, űzé mind az madarakat. Mikor már egy sem volt, akkor ő leszálla. Az sok dök között kegyetlenül sétálla, de ő egyiket is meg nem kóstolá, de egy sötét főhőben eltűnik vala. Kadalisker ezen igen megijedett. Tudja, jövendője ennek nem jó lehet. Így szólítá meg Szokolovics Mehmetet. Hagyts meg, uram, hagyts meg szómra te füledet. Noha néked nékem sokat nem kell szólnom, mert ezt az jövendőt által érted, tudom. Menésünket szigetre én nem javallom, mert madarak által Isten tiltja. Látom, látád, saskesellő, mint őzé aprókat, de még az sem bántá az nyúzott juhokat. Bizony, ez jelenti az császár haragját miránk, hogy meg nem veheti sziget várát. Űzni fog bennünket erővel ostromnak, fogunk futni előtte, mint hollók sasnak. Magának sem mondhatok jót az császárnak, mert elvesztünk ködben röpülését sasnak. Mikor Egervárra Hamaliát hántunk, úgy mutatta, valamint kívántunk magunk, Egervárban ülni fog az mi császárunk, magunk is szerencsésen mindnyájan járunk. Mindezeken nem ijedt az nagy Szulimán, mutat bátor orcát Mehmetnek sátorban. Szűvében nem tudom, ha mind szájával van, de bal jövendőket nevet megguggolván. Mi úgy cselekedjünk, mondta az Mehmetnek, mint tudunk legjobban, s mit vitéz emberek. Többit akaratjára hagyjuk Istennek, ételen madarak minket nem ijesztnek. De mi számunkra jobb jövendő nem lehet. Tudd, évitéz szolgám, Szokolovics Mehmet, miért az sok madár az dögbe nem evett? Vár keresztény testbűl, mert hamar jobb étket. Holnap, ha Isten egészségünket adja, légyen készen mindennek nyerekben lova. Induljon Istennek szerető tábora, vagyon Mahometnek Mireánk nagy gondja. Elnyugvég a szép nap csendesen azonban, és nemigen sokára lén éjféltájban. Ilyen nagy történet esék az táborban, két feneló megszabadult egy sátorban. Kifutának sátorból nagy harcolással, sátorköteleket szaggatnak rúgással, tipornak már mindent nehéz vaslábokkal, az egész tábort fölfutnak gyorsasággal. Kinek fejét nyomják fekve, kinek hasát, rászaggatják, döntik kire az sátorát, ki jajgat, ki fegyvert kap, biztatja társát, mindnyájan gondolják Kaur csalárdságát. Nem tudom, melyik tül egy szózat kijöve. Ha most Bán Zrínyi Miklós jelen lehetne, hitemre mindnyájunkat összvekeverne. Az Isten ne adja, hogy Zrínyi itt lenne. Iszkender talizmán hallá Zrínyi nevét, nem hallá szomszédnak az többi beszédét. Véli bizonyosnak Zrínyi ott lételét. Fut, bújik mindenütt, nem tarthatja szüvét. Kiállt török barát. Zrínyi rajtunk vagyon, láttam szemeimmel, bár minden szaladjon. Fut, az ki ezt hallja, kevés ki maradjon, az ki bátorsággal szabjához ragadjon. Fölzöndült az tábor, mindenfelől futnak, némelyek egymás közt igen vagdalkoznak. Esmeretlen népek, ha összvetalálnak, kiki magatársát alítja Kaurnak. Az ki Kaurt kiált, ottan fejét veszik, mert bizonnyal Kaurnak őtet ítélik. Rettentő kiáltással tábor megtelik, embert, lovat, sátort magok közt keverik. Már Murtazán basa kiment az táborból, hogy megnézze, lássa, történt ez mi okból. Vannak 30 százan, ezek mind lovasul, kiküldetnek Szokolovics basátul. De már Aigaz basa, cirkasok hadnagya, mivel rend rajta volt, tábort körüljárja. Volt 1300 azó jó lovassa, mikor sötétségben Murtazánt meglátá. Véli, hogy ez légyen az Kaur csoportja. Kevés bátor szóval vitézit biztatja.
az maga csoportját törökre indítja. Nem kérdez, nem is szól, csak haraggal vágja. Nagy erős dárdával sokat földre vere, mert neki mindenik ez esmeretlenje. De nem állhat Aigasznak senki ellene, erős ő maga is, s van vitéz serege. Szalad az Murtazán vissza mind népestül, szalad nagy serege, nagy dicséretlenül. Aigasz az Murtazánt eléri népestül, nézi, véli, légyen hadnagy Káur közül. Buzogánnyal Murtazánt erősen üté, akaratja ellen az földre teríté, de nem bántja, tűle, hogy nyelvet vehetne, kötözve egy tűzhöz sietve viteté. Íz öndülést halván a Szulimán császár, számtalan lovassal a tábor között jár. Vagyon körülötte sok jó puskás jancsár. Nézi, honnan lehet köztök így zúrzavar. Zéritől nem fél, mert tudja bizonnyal, madár sem jöhetne így hamar szárnyával. Azért mindent biztat az, kit futva talál, végre csöndesedvén egy kis tűznél megáll. Hát ihon Murtazánt hozza Aigasz-basa, hogy megnézné tűznél, ki légyen, akarja. Szerencsére talált ottan az császárra, messziről esmervén császárt, néki szólla. Ím hatalmas császár, Zrínit hozom néked, egy botütésemnek eztet köszönheted. De Murtazán kiált, hát ne bánts engemet, török vagyok én is, esmérlek tégedet. Igaz, Murtazánnak nézi bátran szemét, mondd, bizony nem érdemled ezt török nevet. Íszókkal oldozá megkötözött kezét, nem meri Murtazán felemelni szemét. Ott Aigasz császárnak mint járt megbeszélé. Murtazán mint futott, és miként kötözé. Az törökökben is, hogy sokat levere, mert nem tudják vala az jelt, s nem esméri. Vitéz Aigasz nagy tisztességben marada, de Murtazán, mivel szégyennel szalada, az vitézek előtt vala gyalázatban. Császár visszatére csendesült táborban. Török 3000 elveszté életét, mert Aigasz 1000-et vága Murtazánét. Ki maga futásban szakasztotta fejét, kinek puska szaggatta mellyét és fejét. Elég nagy gondja volt az vitéz basáknak, és még magának is az okos császárnak, hogy az fölzöndült népet lecsillapítsák, ám nehezen, későre megcsillapíták. 5. ének. Egyfelől Szulimán van nagy készülettel, másfelől horvát bán várra gondot visel. Megtölt szorgos füle már császár hírével, hogy jön romlására minden erejével. Áll rettenthetetlenül Zrínyi nagy gondokon, mint nagy tornyos kűsziklák magas késmárkon. Heába küszködnek nagy szelek azokon, erejeket vesztik heában ostromon. Úgy Zrínyit nem ijesztheti gond, sem rettentés. Ha Atlasz leromlik, ha az nagy ég leés, mert álhatatosra az félelem nem és, az ki igaz üggyel és jó szívvel fegyveres. Ad nagyokat, vajdákat előhívatá, az vitézlő rendöt mind előállatá. Mikor együtt lenni őket mind meglátá, íszókkal hozzájuk bölcs száját megnyitá. Nem véletlen dolgot szerencse ránk készít, nem teszi váratlanul reánk, az kit épít, kit nagy szűvel vártunk, vitézek vagyon itt, had, fegyver előttünk, melyet pogány készít. Hatalmas török császár, szultán Szulimán, húzza ránk haragját, mint dühös oroszlán. Minket elveszteni és rontani kíván, vagyon reménysége számtalan sok hadán. Minden reménysége az sereg sokaság, hatalma ereje számtalan jancsárság. Bíztatja veszélyünkre sokszámú lovasság, sok világ szegletről összvegyült pogánság. Esztelen, ki veti íjből reménységét, utoljának tartja az Isten kegyelmét. Elrontja haraggal Isten reménységét, lovasát, gyalogját, s röttentő fegyverét. Ezért ő fáraót rontá keménységgel, Góliátot meggyalázá egy gyermekkel, filiszteusokat rettenetességgel, ront a pogányokat bosszúálló szűvel.
de irgalmat is tett alázatos szívvel, az ki csak ő benne vagyon reménységgel. Ezért tett irgalmat az zsidó népekkel, sok szent királyokkal és Dávid gyermekkel. Íme nem rövidült meg keze az Úrnak, kegyelmes füleibe nem dugattattak. Hányszor mi magunkon az Isten irgalmát láttuk, s tapasztaltuk számos ajándékját. Azon ellenséggel mi harcolni fogunk, kit sokszor előttünk, mint barmot hajtottunk. Fegyvereket, tisztességöket elvontuk, Isten irgalmából sokszor elrontottuk. Nem gondolhatjuk azt, hatalmas vitézek, hogy az mi kezeink, bár készek, s kemények, véghez így rettenetes próbákat vittek, melyekért tisztelnek minket az emberek. Nagyobb erő volt az, mert az Isten nagy volt. Az, ki mi érettünk, hatalommal harcolt. Kezünknek erőt, szívünknek bátorságot csinált, és az pogánytól elvette aztot. Ihon, mit cselekedett értünk Siklósnál, az kegyelmes Isten számtalan tatárral, mint az terhes fölyhő jut ránk sokasággal, minket kész prédának tartott ő magánál. Az Isten azoknak elrontá rendöket, megtompítá nagy szívöket s fegyvereket. Azért nem akarának várni bennünket, vágtunk le ő bennek 2000. Vér s fáradtság nélkül megverénk Ulámát, mely nagy dühösséggel ránk hozzá nagy hadát. Mert ott hagyja Ulmán szántalan sok prédát, ott hagyja sok agát, s Gyáfert, maga fiát. Most is babocsai rinya török vértül meleg, s fejérlik mező sok holtestül. Budai török is futott, mint por széltül, előttünk, mert Isten volt fegyverünk körül. Mely acélyos pajzs tartott meg magamat, mikor babocsáról ellövék lovamat ágyúból, s másodszor fejemből tollamat elszaggaták. Közel láttam halálomat. Ihon, csak nem régén nem látánk éj csodát, mikor Isten kezünkben adá korotnát. Nem váránk ágyútul falának romlását, illetlen megvevénk erős kűfalát. Arszlán Jahiogli elfuta előttünk, nem meré megvárni hadverő fegyverünk, mert tudta, hogy nagy Isten vagyon mi velünk, azért őket akkor untig vágtuk, s öltük. A siklósi mezőn Tajjeleri Mehmet ott veszté táborát, fiát és életét. Alig volt talán egy, az ki hírt vihetett a török császárnak, mert többi elveszett. Előbb elfogy éltem, ó erős vitézek, hogy sem kimondhassam kegyelmét Istennek. Most sem hágy el nagyhatalmú kezetiktek, ti is ő szent nevéért serénykedjetek. Mindenfelől ránk néz az nagy kereszténység. Mi vitéz kezünkön van minden reménység. Soha még mireánk nem jött rút szégyenség, azért rakva hírünk el föld, tenger és ég. Mastan, megnevelnünk kell az mi hírünket, avagy tisztességgel végeznünk éltünket. El nem rontja üdő cselekedetünket, valamíg világ lesz, és lát ember eget. Az is mi nekünk nagy tisztességünkre van, hogy maga ellenségünk Szultán Szuliman, kit mi ha meggyőzünk, mint reménységünk van, világbíró császárt meggyőztük az harcban. Harcolnunk pedig lennem akármi okért kell, hanem keresztény szerelmes hazánkért, urunkért, feleségünkért, gyermekinkért, magunk tisztességéért és életünkért. Előbb halva lássa pogány ebtestünket, hogy sem elvezessük megszámlált kénycsünket, hogy sem ő pórázon hordozzon bennünket, szabadságunkkal együtt rontván hírünket. Arra fogja vetni minden mesterségét, hogy mint bolondokat hittel csaljon meg. Bolond az, ki török szavának áthitelt, mert várával együtt elveszti életét. Ám vitéz Amadi erős Visegrádát megadá töröknek nagy szomjúság miatt. Éltével fizete, s későn báná dolgát, így vitéz Losonci adá Tömösvárát. Megadá Losonci nagy kételenséggel Tömösvárnak falait együgyű szűvel, de gyorsan megfizete kedves éltével, és minden vitézinek elveszésével. Nincs mit hinnünk nékünk az török császárnak, mert nem lén embere megesküdt szavának. Meg nem adá Budát az király fiának,
de nagy hitetlenül megtartá magának. De hogy adna hitet, kinek hiti nincsen? Töröknek hogy hinnénk, ki hazud mindenben? Mi nekünk meghalnunk kell ebben a helyben, avagy meg kell győznünk, bízván Istenünkben. Ez a hely, és ez a vár légyen dicsőségünk, avagy madárgyomra mi koporsóhelyünk. Mindenképpen emberek s vitézek legyünk, úgy marad meg örökkén az mi szép hírünk. Fejem fennálltáig lészek én véletek, esküszem seregek élő istenének. Kívánom, hogy ti is így cselekedjetek, éles szabját kézben tartván, esküdjetek. Vitéz Ríni szavával megbátorodtak, az egész szigetvári vitéz leventák előtte megrendelt seregben állottak, mezételen fegyvert kezökben tartottak. Mint mikor az fölszél késmárkból kiszakad, a ma sűrű fenyős erdő közben akad, támaszt zúgás nagyot, nem reked, s nem lankad, hajol előtte lágy és kemény ág szakad, ilyen nagy zöndülés esék őközikbe, mert fölforr az haragos vér mindenikbe. Kívánja mindenik, ellenség vérébe hamar kezét fösthesse, és a szüvébe. Ott Farkasics Péter, mert meggyógyult vala, abból csapásból kit rachmattul nyert vala, szabját hüvejéből gróf előtt kiránta, az egekbe nézve így esküszik vala. Halld meg, te igaz Isten, én beszédemet, és te, ó vitéz gróf, én esküvésemet. Hazámért nem kémélem, hogyha életemet, ha vígan nem mondom akár köl véremet. Hogyha meddig élek, elhagyom uramat, vagy gondolok az hely ellen praktikákat, Isten, bosszú álló köveddel magamat üss meg, s lelkemet vest pokolban hanyatt. Volt Farkasics Zrininek főkapitánya. Ő serege 232 vala. Mindeniknek páncél, karvas és sisakja. Mindnyájan felszóval így esküsznek vala. Mihánt félreáll az vitéz kapitány, jön 150 karddal Novákovics Iván. Haragos tirrisnek vagyon bőr az hátán, kegyetlen sastól van szegezve pajzsán. Novák Debeljáknak nemzetiből való, cselekedetivel is bizony hasonló. Törött lába alatt sokszor török zászló, hevert ő alatt a sok török, sok holt ló. Száz mesztelen szabját Dandóhoz ezután, maga van előttök, jár, mint egy oroszlán. Ez is úgy esküvék, félre áll a osztán, utána érkezék százzal Orsics István. Ennél nem szülhetett anya merészebbet, erős testtel bíró sem természetesebbet, azt tudnád, hogy más jár, mikor látod őtet, sokszor szemeivel törököt kergetett. Jün Szecsődi Máté nagy tarka kecsével, befödözve magát és páncérfegyverrel, nagy mesztelen pallost tart erős kezével, megesküvék ez is száz erős legénnyel. Hát Alapi Gáspár, 450 szabjával jön, van befödözve pár ducnak hátával. Vitéz módra ékes szép darutollakkal, bővelkedik vitézséggel s okossággal. Jüssz te is, kegyetlen Radován Andrián, mert urat kiváltott az olajbék sarcán. Higgyétek, nem fenébb ennél az oroszlán, mikor török seregben keveredve van. Küldött már 600 törököt pokolba, de még küld 1000 van olyan szándékba. 100 sebb vagyon testén, melyet nyert harcokban, nem régen legtöbbet, hogy esék fogságban. Ihon Stipán Golemi rettentő testtel lépik, mint egy halom, rettenetességgel. De ennek nem árthatni soha fegyverrel, mert keményebb bőre vasnál, s keményebb kűnél. Ím Bata Péter is deli öltözettel, jön együtt haragos Patatics Péterrel. Papratovics Farkas jön könnyű testével, és mindenik vala 100-100 jó legénnyel. Maga Kobács Miklós 200 legényt vezet, mert hadnagy Cserei Pál társa elveszett. Bizony 1000 is ez méltán vezethet, mert ravaszabb nálánál hadban nem lehet. Jön Balázs Deák is, nagy Győri Mátyással, Medvei Benedek hatalmas bikával, mondom bizony hatalmas Bika Andrással, ki lovat s törököt öl csak egy csapással.
Gerécci Berta is 50 legényt vezet, mert többi olajbék keze miát veszett. Maga is Geréci fején sebesedett legutorsó harcon, kiben Basa veszett. Juranics Lőrinc is zászlótartó vala, de nem régen történt Vajdája halála, azért érdeméért tevék most Vajdává, mert sok vitézségét harcokon mutatá. Ifjú Juranics, melynél szebb ifjat soha az napszeme világon nem láthat, vezet maga után az 250 szabját. Orostoni Péter utána más 100-at. Hoz Horváth Radivoj 100 legényt ezután. Eztet 100-zal követi Bajoni Iván. Guszics András 100-zal az ő nyomába van. Ez megtartá Zrín várát töröktül bátran. Ihon Deli Vidis, törökök ostora, mert tanítja őket gyakor szaladásra. Jön maga ez alól hatalmas Leventa. Véle jön haragos 5x50 szabja. Kevés hasonlítanom ezt oroszlányhoz, mert hasonló hadverő haragos marshoz. Látszik a szemén is, hogy halált és lángot hoz. Ez 4 ölnyi vasdárdát kezében hordoz. Sejem páncér üngel öltöztette testét, nagy nyuszdbőr kápával befödözte fejét. Azon kerecsen szárny mutatja szépségét, ez nagy nehéz pajzs súlyosítja kezét. Nagy mamuz az lábán kemény földet szántja, kemény fringia kard oldalát támasztja. Ez volt Szigeti Leventáknak virágja, bölcs, erős, gyors, haragos, mikor akarja. Ezek mind esküvének Szigeti grófnak, hogy véle az várban meghalni akarnak, és hogy ő mellőle holtig el nem állnak, hanem hívek lesznek, néki, s az országnak. Mustrát elvégezvén szorgalmatoz Ríni, várnak állapotját kezdé látogatni. Ágyúkat bástyákra rendel felhúzatni, fegyvert vitézeknek és port osztogatni. Mindenféle profontot, hadiszerszámot, bort, kenyeret és húst és elegendő sót, sok kapát, lajtorját, mindenféle ásót, tüzes mesterséget, föcskendező tűzótót. Sok deszkát, taligát és égnivalófát, salétrumot, kénkűcs, éget magyarófát, sok kemény tőfából, temérdek gerendát, egy szóval, az mi kell várnak, mindent hozat. Meghagyja azután, senki ellenséggel beszélni nem merjen, az pogány törökkel, mert ha találtatik, megfizet fejével, és nem lészen néki semmi kegyelemmel. Istrázsákat osztán körül az palánknak, hogy mind éjjel-nappal esztet rendel járják. Futnak, szorgoskodnak az sok vitéz vajdák, magok személyek szerint várat vigyázzák. Mikor mindezeket Zríni vivé rendben, mikor hivatalját tudja immár minden, tartozása szerint írá egy levélben magyarországi királynak ilyenképpen. Vagyon immár 2 heti, felséges uram, hogy az török császár készíti kardját rám. Bizonyos emberimtől eztet hallottam, azért felségednek ezt tudtára adtam. Az, mint lehetett is, készültem mindennel, vitéz szolgáimmal, minden mód fegyverrel, szorgos vigyázással és minden jó rendel. Vége szerencsének, de vagyon Istennél. Írhatom bizonnyal azt a felségednek, hogy provideáltam Sziget szükségének. Ha kézből maradást rendelt Isten ennek, ezt tartja meg. Az, mely ír te felségednek. De félek, más véget tett Isten ez várnak, és az várral együtt azt te hű szolgádnak. Mint fövénynek mondják, mert számát pogánynak. Azért csak kűvel is itt béburíthatnak. De csak az te fejed legyen egészségben, örömest meghalok én ebben Szigetben. Kérem felségedet, hogy emlékezetben fiaim légyenek nálad, s kegyelemben. Mastan én örökkén búcsúzom te tőled, mert tudom, nem látom soha felségedet. Azért ki teremté földet és az eget, az-az mindenható Isten légyen veled. Elvégezvén levelét bepecsételé, aztán fiát, Györgyöt szépen megölelé. Okosan, röviden néki így beszélle, a gyermek atya szavát igen fülelé. Fiam,
Én utolszor most látlak tégedet, és azért is áldom az én Istenemet, hogy hallanod hagyta végső beszédemet. Halld meg, fiam, kérlek, az én intésemet. Ihon uraságban hagylak én tégedet, karddal bővítettem azt te értékedet. Mindened lesz, tanulj isteni félelmet, Isten megneveli minden szerencsédet. Tanulj én tőlem is nehéz vitézséget, tanulj fáradtságot, s hazád hoz hűséget. Tanulj tőlem jószágos cselekedetet, mástól pedig szerencsét, s annak gyümölcsét. Én már éltem eleget, láttam gonoszt, s jót. Már meg is untam heában valóságot, mert láttam mindenkor, kit az világ adott egy kézzel, kettővel mindjárt visszarántott. Nem láttam semmi jót, kiben megnyughatnám, nem találtam nyugovást, kiben bízhatnám. Csak néked, Jehova, az mikor szolgáltam, akkor megelégedtem, és megnyugodtam. Fiam, annak szolgálj, és járj azon úton, kit fia Istennek rendelt ez világon. Ez áld néked erőt az török pogányon, ez áld jó szerencsét ezen az világon. Aztán emlékezzél az én sok próbámról, ne légy, mint elfajzott galamb kemény sastul. Karddal te keressed híredet pogánytul, mondhassák, igazán fajzottál Zrínitül. Én ígben az Istent imádom éretted, hogy bűvítse mindenkor azt te erődet. Adja, hogy szolgálhass néki kedve szerint, és hogy sok időre mennyben láss engemet. Ezt a levelemet vidd gyorsan királyhoz, tudhasson idején készülni az hadhoz, és nyúlni jó móddal az ország dolgához, mert sietséggel jűn Szulimán ez várhoz. Kemény szívű atyám, mit kegyetlenked el? Így ifjú Zríni az nagy bánnak felel. Engemet magadtól kergetni akarsz el, hogy tőled elváljak örökös üdővel? Nem így, fiasasnak én igaz sas lészek, hanem elfajzott, vesztenivaló kölök. Ha én halál előtt oly igen félemlek, kit víg szűvel keresz, én azt ott kerüljek. Valamely szerencsét rendelt Isten néked, méltó, hogy ugyanaz hordozzon engemet. Bújásommal ne gyaláztasd nagy nevedet, de kinek tartsam hát megunt életemet. Ez éj az vitézség, kire tanítsz engem, hogy az első próbám elbújásom légyen. Nagy atyának rossz fiát minden nevessen, ó, ne adja aztot, az jó Isten nékem. Uram, vagy engemet hagyj meg itt magaddal, vagy hogy végzem éltemet magam kardjával. Elfogjon Zríni név előbb nagy csodával, hogy sem csak egyik is éljen gyalázattal. De atya így felele okos elmével. Ó, nagy szívű gyermek, s teli bölcsességgel, mennyire bővölködölte keménységgel, annyira tüzedet illik oltanom el. Édes tisztességnek az ő gondolatja, s némely magát örömest avval csalatja, kevés, ki igazán ezt alkolmozhatja, az, ki jót jó hírrel összvecsinálhatja. Elragad tégedet vakmerő bátorság, mint céltül hajtatik az ingadozó ág. Lészen oly üdő is, hogy benned vidámság úgy fog tündökleni, mint kertben szép virág. Nem jó üdőtlenül virágot szaggatni, nem dicséretes néked halált kívánni. Most, mikor senkinek nem tudnál használni haláloddal, tartozol élni, s szolgálni. Nem miénk az lélek, hanem az Istené. Te fogsz éj kedvedre sáfárkodni véle? Tarts meg, fiam, magadat nagyobb szükségre, szegény, romlott hazánknak jobb üdejére. Szükség, hogy én itten végezzem napomat, mert Isten rendelte itt végső órámat. Most utolszor mutatnom kell mi voltomat. Kövessed, mikor kell, te is nagy próbámat. Ének. Szulimán harsánhoz már érkezett vala, harmadnap táborát ott megnyugasztalá.
Onnan követeget magától bocsáta, kik menjenek Zrínihez, szigetvárába. Halul Bék volt neve az egyik követnek. Ez fia volt Kajeri gondviselőnek. Mondom Orhamusznak, Mahomet vérének, mely Egyiptom pusztán Szinántul öleték. Vala igen okos Halul Bék beszédben. Oly szépen folyt szava, mintha kevert mézben volna, s az másiknál magát csendesebben viselte is, magát és sokkal bölcsebben. Az másik Demirhám volt Arábiából, de tetszik, mint egy vad, puszta Líbiából. Vakmerő kegyetlen nem lehet így sohul, minden igazságát veti csak szabjából. Ennél vadabbat az föld sem teremhetne, bárha újabb bosszúval óriás szülne. Az ki az nagy egekre hegyekkel lűne, de mégis vadabb Demirhámnál nem lenne. Ez Szerecsen hadnak kapitánja vala, ötödik részének, és igen erős vala. Ez csak ijesztésért császár küldte vala, mert az követséghez ő semmit nem tuda. No, ezek szigetvárhoz elindulának, mikor aztán kapukhoz közel jutának, egy ágyúlövésnyire ők leszállának, fegyvert szolgáiknál ottan elhagyának. Zrini összehívá mindaz vitézeket, mert már régen hallotta az követeket. Piacon hallgatá meg az követeket, maga körül állítá az vitézeket. Demirhám nemigen becsülé meg őket, mintha nem gondolná látni vitézeket. De Halul, melyére tevé az két kezét, alázatossággal monda, hajtván a fejét. Ó, Jézus hitin valóknak szép csillaga, ó, így vitézeknek érdemes hadnagya, egyedül mely ország próbádat nem tudja, mely világrész vitézségedet tagadja. Hon az meleg hajnal pirosan feltetszik, hon az sötét estve tengerben enyészik, hon az északtenger magában küszködik, híred mindenütt van, és mint nap úgy tündöklik. Csodául mi halljuk nagy vitézségedet, minnyájan, urunk is, azt a jó híredet, szereti hallani cselekedetedet, szeret magadat is, ha nem is, hitedet. Ilyen méltó oktul ő megindéttatott, hogy küldjön általunk néked barátságot, s hogy ebben láthasson ő állandóságot, izent néked tülünk képes kívánságot. Ő kívánsága ez. Ez várat kezében adjad, és ne bízzál nagy keménységben, haszontalan harag, az ki nincs erőben, esztelen, ki kíván, az mi lehetetlen. Császár nem kívánja, azt épsz, ne, a lehetetlen. Császár nem kívánja azt a szép váradat, hogy avval nevelje maga gazdagságát, mert az, ki világnak bírja nagy határát, nem kíván, ha szüve kőből egy kis várat. De tudnod kell néked az mi fátumunkat, az Istennek elszánt igaz akaratját. Minékünk ő adja a szép aranyalmát, meg is fényesíti, mint napot, holdunkat. Azért az hatalmas szultán megindult most, Isten akaratját viszi végben bízvást. Ne adja Isten azt, hogy te meggondolhasd, hogy te Isten kedvét kézzel megtartóztasd. Ó, boldog bölcs, Tamma, Kazulbas nagyura! Békességet császártól, mert kérni tuda, idején s eszesen magát megalázta, mastan, nagy Perzsiát békességben bírja. Luzitánusokat tartom okosaknak, mert az fátum ellen lám ők nem harcolnak. Lám, az francúzok is boldogságban vannak, te pedig hanyad része lehetsz azoknak. Ha bölcs vagy, szükségből tehetsz magadnak jót, nagyobb túl magadra nem csinálsz haragot. Alázd meg magadat, add meg ezt a várat, melyet semmiképpen többből meg nem tarthatsz. Nem kérettetik tőled ingyen ez az vár, hol nagy haszon vagyon, nem látszik kicsinkár. Valamit te kérhetsz, a Szulimán császár örömest engedi. Elhiggyed nékem bár. Vezérséget tűl lekérj, hogyha nem hiszed, de tudom, hitünkre nem vonsz, azt te szüved. Megbocsáss, így szólok, mert keresztjéneket minden tartja tormában esett féregnek. Kérj hát tűle sok pénzt és gazdag kincseket. Nem találsz ő benne semmi fösvénységet. Avagy kérjed tűle, ez várat, szigetet.
hogyha te ok nélkül oly igen szereted. Elhittem, te tűled azt a tő sem tiltja, de uraság jeléért most azt kívánja, hogy hada béjüljön, s valamely hadnagya azt ott te kezedben hagyásából adja. Különben, józ Ríni, hogyha cselekeszel, váradat, szolgáidat bizony veszted el, de semmi ez, életed az jó híreddel Szigetvár hamujában temetődik el. Talán van olyan, ki biztat téged, füst szókkal, kever jó híredet belé csalársággal, de az lészen első, ki szégyenvallással, szükségnek idején elárul futással. Csiklandós szók ezek, és mind esztelenek. Ki fogja tartani azt ott vitéségnek egy nihány, hogy állat ellen százezernek? Minden fogja nevezni vakmerőségnek. Talán esküvéset tartóztat tégedet, kit német császárnak békességben tetted? De lelki esméret mastan menté tehet, senki nem tartozik tenni lehetetlent. Bízol-e németben, te okos horvát bán, hogy hamar segítséget küldnéket talán? Német, mely tégedet az föld alatt kíván lenni, segítséget hoz kárával talán. Ki nem esmérheti német barátságát, leginkább magyarhoz gonosz akaratját? Hogy gyűlöli német az magyar katonát? Ha akarod, adok néked 1000 példát. De bár az úgy légyen, eljüljön az német, rákháton ti néktek hoz ő segítséget. Elvesztitek akkor kedves éltetöket, és ők török kezében találják Szigetet. Uram, hogy én néked megmondjam egy szóval, nagy dolgokat kis időben te csinálál. Országos hadakat vesztéig rontattál, kűvárakat vettél, és el is bontottál. Van már legmagasabban azt a jó híred, nincsen már hely, az hová feljebb vihessed. Csak azon mesterkedjél, hogy azt őrizzed, arról síkos helyről, hol van, el ne ejtsed. Futnod már kell néked szerencse próbáját, azt kiszakaszhatja jó hírednek nyakát. Futnod, uram, néked kell méltán az hadat, az ki minden órán különben változhat. Ne légyen fejedben az a bizodalom, hogy az, kit egyenként te meggyőztél harcon, meggyőzhesd most te, hol vannak mindnyájan, mely Isten rendibül várad alatt vagyon. Ezt szultán Szulimán, mivel szeret téged, izente általunk vitéz Ríni néked. Ihon jön maga is, 1 millió népet hoz el romlásodra, ha szavát megveted. Itt hallgat a halul, és esély zsibolygás az erős vitézek közté zúgolódás. Jól esméri halul, hogy nekik unalmas az ilyen követség, és az vár megadás. Horváth bán megnézé az sok jó vitézét, aztán követekre fordítá a szemét. Mindnyájan hallgatnak, várják bán tetszését, ő nagy méltósággal elkezdé beszédét. Jó követ! Okosan nékünk megbeszélléd, lágyon s haraggal is urat követségét. Szép szóval kitévéd urat szeretetét, kit mi hozzánk hordoz, és az ő jó kedvét. Csodálom, mert azon én nem igyekeztem, hogy ti császártoknál kegyelmem lehessen. Sőt, ártottam néki kis tehetségemben valahol lehetett, és minden erőmben. Barátságomról is röviden felelek. Soha én töröknek barátja nem leszek. Valameddig látom, ő árt keresztjénnek. Barátság, ártalom összve nem férhetnek. De ha barátságom a császár kívánja, meg lehet. Magyarét, mert visszaadhatja. Se más keresztjénét aztán ne kívánja. Így talán lehetek ő néki barátja. Holpenig Szigetvárát nevével kéred, jókövet tudnod köl, az mit mondok néked. Hogy Ríni ezekkel már sokat szenvedett, gonoszt, veszedelmet, hideget s meleget. Azért, hogy Istennél nyerhessünk kegyelmet, azért nem gondolunk vesztenünk éltünket. Sok kincset, gazdagságot és mindenünket, és ez elmúlandó világ hírünket. Hát, ne apolgasson bár császár ezekkel, az, kit mi világnak hagyunk nagy örömmel. Ha szónkat nem hiszi, hűjjön ránk erővel. Meglátja, mit tehet, az ki van Istennel.
De ha bűneinkért az Isten bennünket megver, s kezetekbe adja életünket, meghalunk örömest. De ti elvesztünket nem fogjátok nevetni, s keresztjéneket. Mi sem irigyeljük akkor élteteket, elhagyjuk örömest mennyekért szigetet. Vidd meg császárodnak az én beszédemet, meglátja Szulimán, Zrínyi is mit tehet. Nem tűrheti Demirhám Zrínyi beszédét, mert az kemény válasz által verte szívét, mondd. Háj, te, ki megveted had veszedelmét, s gondolod, üstökön fogtad a szerencsét, ühon had, s békesség az én kebelemben, most válasz magadnak, míg tart az időben, mert én nem érthetem, kerüllő beszédben csavarogsz, s válogat hadzban, békességben. Ilyen szókra seregek megzöndülének, nem várják válaszját hatalmas Zrínynek. Fegyvert, fegyvert, kiáltnak az követeknek, fegyverrel, nem szóval kell veszni szigetnek. Hát, halálos fegyverre híl a benneteket, felele Demirhám, mert látom, éltetek unalmas. Olyan hangon mondál meg ezeket, mintha János temploma most nyílt volna meg. Gyorsan az császárnak esélyik az fülében, hogy Zrínyi többivel van nagy keménységben. Nem sokáig késék, ugrék nagy méregben, Zrínyi sziget ellen és nagy kevéségben. Szokolovics Mehmetet magához hívá, néki forró halaggal megparancsolá, hogy egész táborban készülőt fújatna, és hogy Oszmán basát előbocsátaná. És Oszmán basával Ali Kurtog menne, amaz az nagy Ázsiának Begler békje. Ez vízen, szárazon fő ágyú mestere. Meghagyá, hogy ezzel 20 000 jancsár mene. És hogy körülfognák sziget kerületjét, néznék, hon lelhetné maga szállóhelyét. Árhatatlanul honnan törhetnék szigetet, hon lovas s janicsárnak szállítná seregét. Maga is, hogy holnap első szép hajnalban megindul, és mégyen az Oszmán nyomában, hát megindult Oszmán ugyanaz órában, mert semmit nem mér elmúlatni hagyásban. Visz 10 000 szabját Begler bék magával, Ali Kurtog vagyon 2 000 jancsárral, mendegél török sereg jó rendtartással, vigyázó jelt ad a szigetben haranggal. Zrínyi lovas csatát várból kibocsáta, hogy török szándékáról lesz hírt mondhatna. Szerencse kezekben egy törököt ada, mely vár felől magát többitől szakada. Ez megmondá nékik Begler bék szándékát, s hogy holnap elvárná az császár táborát. Gyorsan megnyittatá Zrínyi az kapukat, vive ki magával 1200 szabját. Basa megszállott volt már egy nagy malomnál, hol hínáros almás foly lassú zúgással. Túl a vízen Ali Kurt van fele haddal, nézik, sziget várnak, árcsanak mi móddal. Törökök lovakot mind fűre ereszték, túls innen magok is mind széllel hevernek. Esztelenek, egymáshoz nem is mehetnek, nem félnek, keresztjének, hogy kijűjjenek. Vár és török között egy kis halomvala. Azért az keresztjént török meg nem láta. De mihent jó Zrínyi az halomra juta, egy dervis nevű török ottan meglátá. Kiált, Isteka úr! Nem kiált sokáig, mert rámene dandó, mint ama mérges gyík, szabjáját dervisben vágá hónaljáig, éltéül szavátul egyszer s mint elválék. Kiáltás, futkozás táborban nagy esék, ki kergeti lovát, ki lovára ugrik, ki pedig berekben gyalázattal bújik, még Basa maga is ottan megrettenik. Láttad-e hangyákat, mikor megbolygatják? Mind sietséggel ides tovafutkosnak. Nyomorultak nagy tojásokat hordozzák. Szintén így most ezek kétfelé kapdosnak. De sokat szigeti kapitány nem késik. Közikben, mint vitéz, bátorsággal esik. Az, hol csoportokban török gyülekezik, az Zrínyi kezétül gyorsan elszéjjedik. Talán így Herkules bánt a sárkányokkal, vagy hatalmas Sámson filiszteusokkal, mint Zrínyi cselekszik török pogányokkal, egy kemény és élös Fringia szabjával. Elvevé életét ezzel Ramadánnak, elválasztá fejét testétül Jusszuknak, és kamarány Núnak, Perza Asszagurnak, Torlaknak, Dedónak, nagytestű Halulnak. Nem használhat néked is hamis Hamalia, Murtuzánogli, Murtuzán basa fia, sem te néked szentség, Balukbasz Jahia, mind föld alá teve, tikteket Fringia.
Delivid másfelől török közt, mint tündér, század dárdájával nagy erővel levér. Már minden ruhája nem más, csak török vér, egyedül köztök, mint oroszlány, járni mér. Nem is mondhatom én ezt harcnak, viadalnak, csak rettenetes iszonyú vérontásnak. Mert törökök mindenfelől, mint por, futnak, ki lovon, ki gyalog, berekben szaladnak. Megholt kara illan Radován kezét ül, Turluk odabasa Novák nagysebét ül, Szerecsen Gizsdár is ennek fegyverét ül, fekszik, földet harapván, nagy kegyetlenül. Túl Almás patakon van az Jancsár sereg, de nem lehet őtüllük semmi segítség, mert víz magassága ér torkig embernek. Megázik fegyverek, hogyha által jönnek. Az basa helyában kiált innen rájuk. Bözony, török császárnak ti vagytok árulók, ha nékünk segítséget gyorsan nem hoztok, nem igaz törökök, de áruló törökök. Adik úrt örömest hozna segítséget, de jól esmeri vala az víz mélységét. Ló meg nem győzheti az nagy söppedéket, de gyalog megáztatja minden fegyverét. Mégis noha sötét volt, víznek Jancsárság gázolva indult, mint sok sűrű nádasság. Puskákat kezökben magasan föltartják, hogy az Almás vizében meg ne áztassák. Segítséget akarnak futóknak hozni, de megy eleikben halálhozó zríni. Üvedzőig vízben készlén begázolni, ottan kezdé őket keménységgel vágni. Hová indultatok, ti nyomorult ebek? Így kiált szigeti kapitán töröknek. Hiszen lám, magam is ti hozzátok mégyek, itt vagyok, tovább engem ne keressetek. Hamar kű esik otthon az ég zürrenik, Zrínie szók után hamar rájuk esik. Ott tűle Kurtaga nagy sebbel öletik, az másik Tojgonnak feje vétetik. Nincs oly demecki kard, ki ketté nem törik Zríni keze előtt, ott sok fej elesik. Mintha csak nád között ű járna, úgy tetszik, mert fut az sok török, hull és sebesedik. Már halmok előtte vannak holtestekből, az Almás vize is megtódult ezektől. Minden kicsincsöp víz áll fekete vérből, futnak az törökök futó vezérestül. Oszmán az homar lovát általúztatá, harctól is Zrínit az éj elválasztá, seregét szépen összvecsoportoztatá, lassan sziget felé vélök elindula. De vitéz Delivid által ment az vízen, az törökök hátán, s többre halált viszen. Ő elejben megy hamviván Szerecsen, megismerte vala vidot szép fegyverén. Igyenetlen erővel ráhajtá dárdáját, találá középben vidnak nagy pajzsát. Elveszté erejét, találván nagyobbat, földre megtompítván esélyék maga vasát. Ifjú hamviván elijedt szívében, nincs már reménysége fegyvertelen kézben, elfut a vid elől a szélnél könnyebben, bízik futásának nagy sebességében. De gyorsan utána fut vid a kegyetlen, ennehány ugrásban eléré hertelen, így szóla. Látszik, hogy álnok vagy Szerecsen, többet bízol lábadban, s nem fegyveredben. De nem használnéked hazád béli futás, megszaggatja szívedet, mastan ez az vas. Iszók után lén rá erős dárdahajtás, kinek soha mását nem látta ég, magas. Acélos pajzsát hamviván föltartá, de azt kemény dárda nagyvassal szaggatta. Üvén hamvivánnak nagy kerékű vala, azt is porrá töré az halálos dárda. Bement hasában is, nem tartá meg háta, mert kedves életit magával kirántá. Esik le hamviván videlőt hanyattá, földben leszegezte Delivid dárdája. Gyorsasággal ráfut Delivid, s dárdáját kirántá hasából, reát évén lábát. Meghallák törökök vid kegyetlen szavát, török fölött állván így nyitá meg torkát. Kik haddal kerestek, ihon sziget várat, néktek ajándékozom szép Pannóniát, de akarom, azt ott mostan mérjed hanyatt, te szerencsétlen kölök, mérjed hosszúságát. Mint fene oroszlány, megölvén prédáját, kevélyen fölötte jártatja haragját, kegyetlen szemével nézi kínlódását, gyönyörködik vérben, úsztatja nagy haját. Így szintén Delivid holt török fölött áll, dárdája kezében, mint nagy sugár, tőj száll.
Jól látszik messziről, mint egyenes kűfal. Vigyázz, ellenséget, hogyha más hun talál. Hamviván fegyverét békével levévé, arannyal vart üngét is magára vevé. De Kamber sokáig eztet el nem tűré, így hangos torokkal seregnek üvölte. Háj, szégyen vallottak, ti vagytok vitézek, így mutatunk szégyent első nap szigetnek. Vitéz Holt Hamvivánt jól látja szemetek, egy ember megölte, ezt ti ölettétek. Holttestét fosztani ti megszenveditek, és rajta tombolni az kaurt nézitek. Hon van most azt ti dicsekedő szüvetek, hon van otthon hányat vetett vitézségtek. De megjövendölte ezt az nagy menetám, mikor ezt az fiát küldte török hadban, sokszor bőkönnyével kiáltott búcsúzván, őrizd magad, fiam, szép fiam, Hamviván. Ne bízd el magadat török barátságban, sok nép, sok jó vitéz csalatkozott már abban, nem segít meg téged soha török harcban, higgynék ki, te nem térsz soha Szíriában. Sokszor én hozzám is nagy király kiáltott, nékem fiát ajánván sűrűn ohajtott. Kamber édesszolgám, vezesses fiamat, melyet török hadban kedve elragadott. De nem kívánhatom én megtérésemet, hanem uram mellett elvesztem éltemet. Menetám meglátja az én hűségemet, noha immár későn nagy igaz szívemet. Ezt mondá, s nem többet. Szolgájától Dárdát kirántá, s keresi az ríni hadnagyát. De nem fél az Delivid, de merén Dárdáját nagy kezében tartja, s neveli haragját. De az Kamber szaván egész török sereg, kiki maga szívében búban mozdult meg. Egyszer s mind Delividot körös körülvék, úgyhogy kezén kívül nincs semmi reménység. De vid, mint kűszikla áll az habok között, vitézséggel tartja maga az hadfölhőt. Nagy fegyver szélvésszel kemény pajzsa megtölt, nyíl, dárda, szabja jár, sűrűn feje fölött. Mint az sívó ördög, Kamber vidra megyen, azért, hogy uráért rajta bosszút tegyen. Szíriai nádat ráhajtá keményen, de csodával látá eltörve a földön. Kurt aga jótörrel megsebesítette, de csak alég fejét megvéresítette. Ibrahima szabját vitt pajzsán törte, Ali Kurt kopjával oldalban ütötte. Kamber hüvejéből ismég ránt a szabját, kegyetlenül üté Delivid sisakját. Akkor az Delivid hozzáhajtá Dárdát, de Dárda nem tevé ura akaratját, mert Kamber elugrék, de nem járt üresen az kegyetlen somfa, hanem kegyelmetlen eség Zizim agának közép melljében. Kiért élte, eloszlék levegő égben. Zizim földön fekszik idegensebb miatt, kirántá Delivid emberölő szabját, egy sebbel megölé haragos Kurt agát, az másikkal Kambert, Hamviván szolgáját. Kamber kedves halállal ura mellé dűlt, sok véres csuklásban élete elröpült. Vérétül s hűségtül egyszer s mind teste hűlt, nálánál hűvebbet soha anya nem szült. Talál utat vida magának szabjával, mint az emésztő tűz, merre megyen lánggal. Úgyhogy ő közülük kijut már haraggal, ballag az víz felé, lustos vérrel, sporral. Nem mennek utána az török seregek, sőt, inkább közüllök, hogy kiment, örülnek. De ő gondolkozva indul az víznek, hogy közülük kijött, azt tartja szégyennek. Háromszor megállott az almás patakban, visszarájak menjen, gondolja magában. De meglátá Zrínit, hogy vagyon csoportban, s hogy mindnyájan rá vannak várakozásban. Fegyverestül ugrék hínáros almásban. Almás penig ütet viszi maga hátán, és lemosáról a pogányvért folyásban, úgy küldé urához, s társaihoz tisztán. Együtt jó Zrínivel bemene szigetben. És vannak vitézek mindnyájan örömben. Vid gyönyörködik Hamviván fegyverében, mely Szíriusz királynak fia volt éltében. 3000 lovas veszett ebben harcban, 500 jancsár hever az almás patakban. De mindnyájok fölött nagyobb kár Hamviván, mely Vid Dárdájától fekszik,
földet rágván. Hetedik ének. Minek utána már szép hajnal szekere mindeneket indított gyönyörűségre, szép fülemilét keserves éneklésre és szigeti vitézeket nagy örömre, eljöve az gyors hír császár táborában, Zrini Oszmán basát megverte nagy harcban, elveszté kedves fiát Basa Murtuzán, életét s fegyverét elveszté Hamvivám. Esékez fülébe az vad Demirhámnak, kiért szüvét ereszté sértő bánatnak, esztelen szaggatja ruháját magának, mintha használhatna avval Hamvivánnak. Hova hagytál engem, Menetám nagyfia? Mert ez volt atyának igen nagy barátja. Kegyetlen torkával Hamvivánt kiáltja. Miképpen történt ez? Ment lelked föld alá? Ezt ígértem én az én barátomnak, szíriai királynak, azt te atyádnak, hogy magamtól harcon tégedet elhagyjalak, és Kaur kardjának prédául adjalak. De kivétkes ebben, csak magad, esztelen, hogy közülünk elmenél ilyen véletlen. Nem tudta ez senki, azt te seregedben, csak te szolgált Kamber, az is szerencsétlen. De Hamvivál lelke légy nékem irgalmas, mert éretted lészen hamar bosszúállás. Hóhérodnak lelkét megészi ez a vas. Esküszöm Mahometnek, kit tart ég, magas. Te véres szüvedet Menetámnak viszem, bánatját lágyítsa, noha úgysem igen. Tahát bosszút állok az egész szigeten, s valahol találok minden keresztjénen. Ilyen szókkal ballag Demirhám császárhoz, s mihent közel jut a császár sátorához, megesmeré császár szemén, hogy rossz hírt hoz, Demirhám így kezde szólni Szulimához. Mi itt Heában hevertetjük magunkat, amott szigeti bán megverte hadadat, megölték Kaurok Hamvivánt, társomat, és Murtuzán fiát, s Oszmánt meggyalázták. Padisahom, avagy eresz el magamat, hadd töltsem ki rajtok haragos bosszúmat. Avagy te magad is hozd el táborodat, roncs el az hitetlen pogány Kaurokat. Demirhám dühösségét császár esmerte, azért megrivogatni ottan nem merte. Ihon most indulunk, néki azt felelte. Társad volt Hamvivan, állj bosszút érette. Azért megindul a Szulimán táborral, igen hadviselő okos rendtartással. Ére szigetvárhoz ugyanazon nappal délután 2 órakor nagy táborával. Szigetvár bástyáját Zrini szintén nézte. Meglátá messziről, magát fölvetette iszonyú sűrű por, s megy égbe keverve, úgyhogy eget földet mind bésötétötte. Meglátták későre osztán sok törököt, szentén, mint levegőben az sötét fölhőt. Béburétva vagyon sokak túl, mert az föld, mintha hegy mozdulna az sík mező fölött. Az seregek fölött magas por csavarog, alattok rettenetességgel föld robog. Sok ezer vörös zászló a széllel lobog. Gondolnád, tenger is, hogy most reát forog. Megszáll a vár körül világrontó tábor, mint szintén az Dunán az jéges sűrű sor. Mindenütt fejérlik sok számtalan sátor, senkitől ő nem fél, erejében bátor. Császár körös körül megnézé az várat, azután maga is egy halmon túl szállott. Akkor egész tábor Allahű kiáltott, egymás után 3-szor. Messzi megállott. Az egész jancsárság elrendölt seregben, puska mindeniknek kártévő kezekben. Ezt mindnyájan kilövék a magas égben. Császár jüvéséért vannak nagy örömben. De az ágyúkat is egyszer s mind kilövék. Azt tudnád, leszakad reád az magas ég. Aló lesz földrobog, repedez, mint egy jég. Sziget bástyája is féltébül mozdul meg. Meghagyáz Ríni Miklós pattantyúsoknak, ágyúból köszöntést töröknek adjanak. Legelső csontos pál egy végét kanotnak, gyújtólikához tevé farkas ágyúnak. Gyorsan rettenetes pattantyú kisüle.
török tábor felé golyóbisát külde. Az láthatatlanul sereg közé jüve, rettenetes halált ő közikben vive. Mert előtalálá Jancsár aga fejét, mind patyolatostul elrontá életét. Utána egy röntben 39 testet, keménységgel rontá vitéz törököket. Örül az csontos Pál, hogy azt ott meglátta, törököknek bástyárul hanggal kiállta. Ihon van, az jól jütt Billikum pohára, majd neki is adok, az ki meg nem itta. Szigetvárból lesznek ilyen köszönetek, erős gyomrotok van, megemészthetitek. Nem jüttök szigetben, hanem isszátok meg, Zrini egészségéért, állnok török ebek. Az másik lövéssel Pál Aigazbasának lovát elszaggatá, és pécsi Dézdárnak, az melyét, és rendel 23 másnak. Hevernek a földön, s lelkeket kifújják. De harmadik lövést nem merék megvárni, sietnek szállásra kiki eloszlani. Némelyik nem tudja magáét találni nagy ijedésében, s nem mér megállani. Két lövéssel nagy kár esett az törökben, sokkal nagyobb történék mostan szigetben, mert Farkasics Péter régi betegségben készíti nagy lelkét Isten elejében, s csak azon törődik, hogy ágyon halna meg, esztelen akaratját élő Istennek panaszolkodással nem fordíthatja meg. Ő vitézek előtt így panaszolkodék. Hely, én fátumom, mely igen kegyetlen! Ettől mindenkoron szívemben rettegtem, dicséretlen ágyból, hogy éltemet küldjem mindenható kegyelmes Isten kezében. Ó, százszor boldogok, kik hazájok mellett vitézmódra letették kedves élteket! Szerencse penig azért tartott engemet, hogy haszontalanul fogyasszam éltemet. Ó, szerencsétlen én! El nem tudtam veszni, hon kedves halállal megholt nagy Losonci, hon fekszik Rácz Milák és Farkas Bottyáni, vitéz Spányor Perez, öreg Kasztelánfi. De nem tudtam én nagy dragut kezétül, vagy kegyetlen akomat jó fegyverétül megfosztatnom ettől unalmas éltemtől? Ihon, most meg kell halnom dicséret nélkül. Mikor megnyomattam egyszer, mint 20 nyíltúl, mikor földre estem Gyafer csidájától, mikor agyonültettem Rahmat Bottyától, éltem megmaradott, és most megy el ágyamból. De jól van, ha úgy van, mint Isten akarja, gyakorta szolgáját keményen sújtolja, azért, hogy mennyekben szebben koronázza, szenvedéséért bőven ajándékozza. Ihon vitéz barátim, mastan meghalok, néktek jó szerencsét Istentől kívánok. Egekben értetek, jó Istent imádok, vitézek legyetek, s most Isten hozzátok. Így Farkasics Péter végezi életét, az Istenhez küldé vitéz tiszta lelkét. Siratja jó Zrini ő kimenetelét, így nagy fohászkodva elkezdé beszédét. Ó, forgó szerencse, átkozott, kegyetlen! Miért ragadád el ez vitézt hertelen? Az mi nyavajánknak ez volt hely a szintén, hogy ne légyen Farkasics mostan eleven. Ó, élet, mely hamar ez világból kitűnsz! Ó, rövid élet, tőlünk mely gyorsan röpülsz! Mikor inkább kellenél, akkor te megszűnsz, és, mint harmat nap előtt, egyszer s mind eltűnsz. Mint harmat nap előtt, mint hó a tűz előtt, mint álom előttünk, mint füst a szél előtt, vagy sebes forgó szél, mint hajtja az főhőt, úgy tűnsz el előttünk, s kívánságunk előtt. Csúsz haszontalanul rút kígyó az réten, semmit nem törődik unalmas vénségén, ő megifjadik, mikor jön kedvében, elveti vén bőrét, s megifjú testében. Ember penig, az ki isteni formára megvan ékesítve, Isten ábrázatra, hogyha elérkezik utolsó órára, nem tér meg, s meg nem újul, de mégyen halálra. Megvénheszik az föld, elveszti szépségét,
de újul, ha éri kikelet idejét. Aznap elvégezve estve ő menését, de megújul reggel, kihozván szekerét. Csak maga egyedül az nyomorult ember, az ki gyors vénségérül soha meg nem tér. Örök folyásban van, az friss forrású ér, emberben peniglen soha nem újul vér. Víz, tűz, föld és nagy ég tartanak sokáig. Ember, ezek ura, egy szempillantásig. Kűfalak, nagy tornyok sok száz esztendeig. Ember, ki csinálta ezeket óráig. Csak egy van, ki megmaradt koporsó után, az, mely megmutatja magát világfogytán. Jóságos cselekedet, nagy öröksége van, újul mindenkoron, halhatatlan voltán. Újul hát, farkasics, azt te vitéz neved, noha az nehéz föld béfödi testedet. Cselekedeteddel az halált meggyőzted, most Isten jobb kezén van gyönyörködésed. Ottan fizetődik most világi munkád, vígan nézik angyalok sebeid nyomát, ottan, mely véredet hazádért hullattad, örök boldogságodra szentek fordítják. Így Zrínyi Farkasicsot eltemetteté, aztán gondot visel várra mindenfelé. Szigeti vitézek vannak csendességbe, mindenütt bástyákon nagy gondviselésbe. Török megszállott volt már mind körös körül. Mindenütt sok török szép üdőnek örül, csak maga Szolimán nagy gondokban őszül, bán merész szüvéért nagy félelemben is ül. Nem késik sokáig szigeti vitézbán, bátorodik szüve ellenségét látván, mint az rettenetes ürméni oroszlán kiűn barjangjából, ottkin fegyvert látván, így Zrínyi szigetbül törökökre megyen. Erős emberölő van dárda kezében, mozgatja gyönge szél struc tollát fejében, 500 vitéz után a megyen, szép rendben. Megfordult hozzájuk, így szólt seregeknek. Halljátok, mit mondok, ti erős vitézek! Első nap, első harc lesz most előttetek, ma félelmet tennünk kell törökebeknek. Ma török császárral mi megesmértetjük, mi szívünk, mi kezünk, mi csodás fegyverünk. Ma rettenetessé kell magunkat tennünk, azért, vitézszolgáim, emberek legyünk. Kevés szókkal nagy bátorságot bán ada vitéz seregének, mely csak alig várja, hogy törökkel szemben hamarabb juthatna. Ha illenék, harcra sebességgel futna. Nem messzi az vártól, Ali Kurt fáradoz. Minden készülettel vagyon sánc ásáshoz. Rusztán, császár vei, 5000 jancsárthoz, letelepété nem messzi Ali Kurthoz. De Sztipán Golemi, jó Zrínyi hadnagya, megy vitézek előtt ott elöljáróba. Nagy bátorsággal üt számtalan aszapra, az, kik sáncot ásnak, együtt jancsárokra. Sok török eleség a száz gyalog miát, mert nem lövi helyában egy is puskáját. De rendben jancsárság, mint fal veri magát, készíti fegyverét, puskáját, skanottját. Recsep jancsár aga legelső sereget viszi Sztipán vajdára, tüzes fegyverét. De Sztipán Golemi tűle meg nem ijedt, nézi ellenségét, s mint töl áll szél előtt. Török esztelenül kilüdi puskáját. Sztipán megszemlélte Recsep jancsár agát, bátran reávivé két élő pallosát, azt fejéhöz üté, vágván patyolatját. Két vállára esik két felől az feje. Nagy zörgéssel esék, maga is az földre. De Sztipán kezétül több is mellé dűle, mert Abaszt, Benavirt, s Musztafát megöle. Rusztán bék megindult 5000 jancsárral, az, hol Sztipán vajda kárt teszem pallossal. Zrínyi Goleminek 400 jó szabjával idején segítséget hoz rendtartással. Az, kit az Úristen meg akar tartani, 100 000 között is meg fog az maradni. 5000 puskától nem lehet-e halni senkinek seregbül, melyben volt jó Zrínyi. Mihent füst eloszlék,
nagy rivalkodással, Rusztán vezér megindult sok jancsársággal. Az 5000 ember három seregben áll, kegyetlenül összvekap a bán hadával. Legelső, nagy horvát Radivoj, te voltál, ki pogány török vért szabjával ontottál. Ledült te előtted kegyetlen halállal Pervis odabasa, ki volt mind jobb, s mind bal. De gyorsan Juranics Lőrinc ő utána a homád barjaktárt szabjával levága. Fekszik Zrínyi előtt 15 már halva, török testön fölöl jár vérben gázolva. Arszlán, Rusztán öccse, Zrínyit megesmeré, Dárdával őreá merészséggel mene, eltörék Dárdája, s helyában az földre esett, mert pajzsban ütközött az hegye. Gyorsan kardot ránta az ifjú Arszlán, elejben tartja pajzsát horvátbán. Fölvet már két csapást, de többet nem várván, hozzá csap szabjával, jóságában bízván. Kegyetlen szabjával mellyét ketté vágá, az eleven szüve benne mozog vala. Ő meghalványodék, mint szép viola, Zrínyi lába előtt esék le hanyattá. Megnyitott mellyéből pirost vért okádik, élete halállal testében küszködik. Végre az haláltúl élte meggyőzetik, széles úton lelke testéből kibújik. De Szanzak Benavir ettől meg nem ijedt, kezében markolá kemény hegyes tőrét, oda megy, hon rontá Zrínyi Arszlán véget, s így kevélyen kezdé előtte beszédét. Kibújtál likodbul, hamis álnok róka, oda már meg nem térsz, noha esszel rakva. Futáshoz termett lábod, ez koporsója lesz álnok testednek, s ez utolsó óra. De micsodás kínnal öljelek tégedet? Arszlán haláláért eleven szűvedett kevés lészen rágnom, avagy az ebeket véle jól tartanom, megrontván testedet. De ihon, hohárod tenéked ez lészen, ez érdemes büntetést szüvedbül vészen. Éjszók után Zrínyire megyen mérgesen, hozzászúr, de Zrínyi elugrik hertelen. Talán jobb csapás ez, ki jön én kezemből, mert keményebben, és jön is jobb embertül, így felele Zrínyi. Szabjáját vitézül derekában vágván, s vért látván örül. Leesik Benavir, s lelke torkán hörög, estében fegyvere iszonyúan zörög. Ihon szaladáshoz termett kéz, ebtörök földre lefektetett, s itt feküdjél, örök. Nem henyél Belivid, látván vitéz urát, de az sok törökben eltörte Dárdáját. Fekszik ő előtte Kajradin kajrakat, megölte Husszaint, Alit, Cefert, Musztafát. Itt bátorságot vett az keresztény sereg, az török peniglen félelemtül lézeg. Józapál életét elvevé Bihírnek, Penezics Ábrahám, Dúnak és Derielnek. Tamburás Istók is tojgant földre veté, erős Dandó Iván Ibrahimt megölé, barjaktárt Juranics puskával meglüvé, aranyos zászlóját kezéből kivevé. De nem tudom, Demirhám honnan érkezék, mert harcról kiáltás fülébe beesék. Gyorsan az harcolók közikben férkezék, látja, hogy törökök az futáshoz készek. Tamburás Istóknál török zászlót láta, mert ennek Juranics, hogy hordozza, adta. Nem neked, Kaureb, való szép barjakta, messziről Istóknak Demirhám kiáltja. Együtt ilyen szókkal hozzá ránta kardot, amaz ilyettében elhajtá a zászlót. Ő neki is kezében szabja akadott, igyenetlen kézzel hozzáüté asztott. Felvevé az csapást Demirhám szabjával, ugyan hozzávágott azon fáradtsággal, melyén és oldalán egy nagy sebet csinál, azon élte kimégyen, s száll belé halál. Demirhám lovárul zászlóért leszállott, de mihent meglátá tollas Deli Vidot, könnyen, mint egy evét, is még lóra ugrott. Más töröknek adta kezében a zászlót. Ez az a Demirhám, ki minap szigetben vala Zrínyi előtt olyan keménységben. Most esmeg csidát vett kártevő kezében, bizonyít keménységet cselekedetiben. Mint az mérges sárgány,
vidra rugaszkodék, de ártalmas dárda pajzson eltörék. De az vid pallosa lófejében esék, kiért halva földre urastól leesék. Ismét könnyen Demirhám, mint az friss menyét, földön hagyá lovát, s kivonjá fegyverét. Megyen Deli vidra, nézi bátran szemét, mintha nem is látna máshun ellenségét. Mit készülsz sokáig? Deli vid azt mondta. Lám, vártalak addig, míg cühődöl vala, az ló alól. Van kezemnek máshun dolga, nem csak veled? Demirhám így választada. Károddal serkengetsz magadra engemet, azért, hogy nemes mérlek, nézlek tégedet? Talán Deli vidnak mondanak tégedet, az ki Hamvivánnak elvevéd életét. De te akárki légy, több gondod nem lészen, mert ma én kezem néked eleget tészen. Kardom török vérért rajtad bosszút vészen, azért így kis üdőt szűved ne resteljen. Én vagyok Deli vid, felele az másik. De miért karátyolsz? Szájad nyelveskedik? Az én kezem miatt Hamviván ott fekszik, majd ugyanez miatt fejed földre esik. Demirhám, mint ördög, hogy eztet meghallá, hogy az keze miatt lett társa halála, nagy demecki kardot kezében ragada, úgy megyen dühösséggel nagy Deli vidra. Mindkét haragos líbiai oroszlán, összvetalálkozván az nagy széles pusztán, próbálják körmöket egymás szőrös hátán, úgy két vitéz tészen szigetvár határán. Demirhám haraggal s dühösséggel nagyobb, de vitéz Deli vid igaz hüttel bátrabb. Nem enged egymásnak, szikráznak az kardok, magokon merő vas nagy messzirű ragyog. Török két csapással Deli vid pajzsát darabokra rontá, de török sisakját Deli vid eltöré, mert szabjája lapját üté az sisakhoz, megsérté homlokát. Ezek így harcolnak, de az több seregek erős zíni kezétől megfélemlettek. Benavír serege legelső futamék, utána arszláné urokat elveszték. Megindult Rusztán is, megijedt így dolgon, nem gondol, öccsért Zrínin bosszút álljon, űzi az törököt Zrínyi magok nyomon, mindenütt keresztény szabja van hátokon. Űzi, de okosan, mert messziről látta, hogy sok ezer lovas jön az ő kárára. Mert vitéz Delimán, nagy tatár hámfia, mint oroszlán kölyök jön Zrínyi hadára. Bán az nagy sokaságot, mikor meglátá, elszélett seregét ottan összvehajtá, mert immár szép nap is lovait elhajtá, óceánum tengerben sötét is vala. Rusztán alig szaladt sok gyalogságával, ha Deli már nem jut volna lovasokkal. De harcol Demirhám most is Deli viddal, nem árthatnak egymásnak semmit szabjákkal. Mikor sötét vala, Demirhám így szóla. Mi itt, mint az vakok, törjük bolondsággal heában magunkat, s nem árthatunk karddal egymásnak. Nem jobb lesz harcolnunk nappal? Nappal akkor munkánkat így sötétség el nem titkolhatja, mert meglátja nagy ég, meglátja Szigetvár, és az török sereg, micsodás bosszút áll rajta Demirhám bék. Azért esküdjél meg nékem az Istenre, én is megesküszem Mahomet hütire, hogy te is visszatérsz, én is erre helyre, mihent néked, nekem is módunk leszem benne. Mert sötétség miatt most nem harcolhatunk, de hiszen még lehet alkalmatosságunk, mert tudom, így hamar innen el nem válunk, valamíg tikteket falbul ki nem váljunk. Felel az Deli vid. Képes beszédedet szeretném, de én nékem módom nem lehet, hogy bizonnyal tudnám ki jüvetelemet, s mint tegyem ki nagy had ellen életemet. Bár elhidd aztot, ha bizonnyal tudhatnám, hogy maga ellenségem lenne csak Demirhám, soha én előtte fal közé nem bújnám, hanem erdőn, mezőn, mindenütt megvárnám. Ne félts, Deli vida, mástól életedet, mert hozok te néked császártúl levelet, Demirhám csak maga lészen ellenséged. Szulimán beköti igaz török hitét. Így halálos veszélyre megalkuvának, aztán egymásról hamar elválának.
mint két erdei kegyetlen fenebikák, kik szarvokkal egymásnak nem árthattak. 8. ének. Ihon jön szárnyas lovon szép piros hajnal, mosódik zablája fehér tajtékjával, az ló fekete volt, de szebb Pegazusnál, orralikjából tűz, szeméből jön halál. Kis fehér patyolat magának fejében, de az ű orcája van nagy fényességben. Ű maga öltözött arany páncérünkben, két szál hebánum csid van fényes kezében. Minden kis veréték, mely lórul csöppenik, szép gyönge harmattá az földön változik. Előtte sötétség nagy futással oszlik, körülötte az ég messziről tündöklik. Ifjú orcával mindent megvidámít, ő földbül virágot szépségével indít, ő fülemilében keserves torkot nyit, ő forrást, ő folyást, erdőt, mezőt újít. És mikor érkezék szigetvár föliben, esék így kételködő elmélkedésben, ihon, mennyi holttest fekszik ebben helyben, nagy levegő eget elveszt büdösségben. Vajon ki keze munkája ez lehetett? Talán itt dökhalál, vagy sárkány lehetett? Elveszte magyarnak gyönyörű földét, talán mérges píton is még fölébredett? Ha az, majd leszállok földre magas égből, két hegyes dárdámmal megmentem mérgétül sárkánnak magyarokat, s veszedelmétül. De itt tetszik, tábort látok, amott szélről. Ó, hitetlen törököt látom mezőben, ezt jobban sárkánnál gyűlölöm szívemben. Aj, hitetlen ebek, ha volna erőmben, mind elvesztenélek haragos kedvemben. De jól van, mert látom, nem igen örülnek, sőt, sűrű sírással égben üvöltenek. Ne adj szerencsét, Isten, ezeknek. Engedd, magyar kéztül, fottig elvesztenek. Áldott légy, Józrínyi, ki őket így rontád, és hitetlen testeket halomba rakád, ugyanis te tőled vár minden jót hazád, ezért és jó hírért éltedet te ne szánd. Szulimán, de őszül a széles táborban, szűve gondokban hűl és nagy búsulásban. Zrínyi megmutatta már kétszer két harcban, tovább mit remélhessen Pannóniában. Mit várjak már tovább? Így kezd panaszolni. Kiben bízhatom én, s kinek kelljen hinni? Ihon atyám lelke készlőn engem csalni, mondta, hogy Szulimán szigetben fog lakni. Kevés volna engem, ha csalt volna atyám, hazudott előttem Mahomet prófétám, hogy kezemben lészen a szép aranyalmám, és világot bírja alattam muzulmán. Ihon. Én meggyőztem az egész világot. Ő sírván, óhajtván hozott nékem adót. Hatalmas fegyverem világon országlott. Hun feljött, hol lement nap, kardom túl tartott. Rettegött előttem az nagy Károly császár. Elveszett kezem miát Uludu Vejdár. Szélös Egyiptomban nékem esett kiskár. Hányad része azoknak ez a szarka vár? Világbíró császár, Zrínytül győzettettem. Ihon, minden erőmet rávesztegettem. Ihon az jancsárság, rettentő seregem. Elvész keze miát, egyszer s mind előttem. Nincsen Demirhámnál vitézebb világon, de mit ártott Zrínynek már az két harcon? Fekete Hamviván fekszik almás parton. Nagy eszűrusztán, mint járt tegnapi napon. Lásd, Tatár Hám fia, haragos Delimán, azt gondoltuk róla, hogy sívó oroszlán. Elvész bátorsága, ha kijűn Horvátbán. Nem siet oda harcra, az hol Zrínyi van? Hej, csak te ne volnál, vitéz Zrínyibán. Ha rád nem botlottam volna hadakozván, szintén, mint nagy Sándor, nagy volnál Szulimán, de lá, mind kell vesznem, magamat itt rontván. Szulimán szüvét így törte. Okos főtanácsiért gyorsan elkülde. Szokolovics Mehmet ezeket meggyűjté,
császár sátorában rendel leülteté. De császár leülni nem akar közikbe, hogy változást rajta senki ne esmérne. Egy röjtök sátorból Déván titkon nézte. Szokolovics Mehmet beszédét így kezdte. Vitéz urak, hadverő bölcs fejedelmek, világ határiról való beglerbékek, ti basák, ti békek, ti okos vezérek, tik most ebben helyben Dévánra gyűltetek. Az hatalmas császár, Szultán Szulimán kán, kinek az hold szolgál, kinek birtoka van tengeren és vízen, ki az ég alatt van, élni tanácstokkal ebben helyben kíván. Kívánja hallani azért titülletek, mi módon kelljen veszni ennek a szigetnek. Kár, störök vér nélkül, és hogy az üdőnek hosszasága ne ártson ő nagy hírének. Mindenitek tetszését megírván hagyta, hogy vigyem kezébe, és hogy ő meglássa. Mint kellessék legjobbat török hasznára cselekedni ebben kaurrontó hadba. Hogy emlékeztesselek, megparancsolta, erre nem legkisebb tanácsnak falkára tikteket, hogy jöttünk legvitépsz kaurra, ki kardot világon övedz oldalára. Ezt hatalmas császár méltónak ítélte, maga személyével légyen ellensége, s jó hír koszorúját, mely győzésből kötve, Zrínin szigetváron eztet vigye végbe. Senkit azért vitézek, az vakmerőség el ne ragadjon, és meggondolt vitézség, mert Zríni horvátbán olyan ellenség, ki ellen lesz káros, oktalan sietség. Így végezé szavát Szokolovics Mehmet. Rusztán császár vei elkezdé beszédét. Ő ül vala első nagy kajmekán mellett, méltósággal fordítá mindenre szemét. Itt hun világ virágja összvegyújtve van, sok bátor szívű úr minden forgott hadban, hol hatalmas császár maga fejével van, erőtlen én eszem ilyen nagy tanácsban. Ki világot megbírta okos erővel, nincs szűki tanácsra így, mint én vezérnél. De minthogy parancsol, mit érek elmémmel, el nem titkolom én, tiszta épp szívemmel. Mert oly helyen vagyunk, azhol az titkolás nékünk és császárunknak lehet ártalmas. Első vétkünk után lehet nagy kárvallás. Legyen messzi az én szóm túl profétálás. Itt van az az Ríni, melynek széles híre még tengeren túl is érkezett fülünkbe. Igaz-e, vagy hamis az ő vitéssége, nem tudom. Elég az, népek közt van híre. Hírrel viseltetnek az hadakozások. Nem, mint mi gondoljuk, szók legkisebb dolgok. Ettől rontattatnak hatalmas táborok. Evvel vesztnek, nyernek világi császárok. Mi pedig semminek gondolván ezeket, sánc nélkül vakmerőn szállottuk szigetet. Napvilággal aláhoztuk seregeket, nem tartván istrázsát, sem titkos kémeket. Igen, megfizettük vakmerőségünket, mert ezen az mezőn hulladtuk vérünket. Igen, bűven most is látjuk holttesteket, látjuk almás vizét, forgat embereket. Ki nem csodálná tanácstalan dolgunkat, mi miképpen elbíztuk mostan magunkat. Nem nevethetnének Alikurt próbáját, sziget alá vinni mert 2000 szabját? Nem volt Oszmán basának az hivatalja, hogy 10000 lovassal várat megszállja. Őtet azért küldték, hogy mezőt prédálja, és eledelt szigetben vinni ne hagyja. Esztelen vakmerőség nézd, hová vivé, szigetvára alatt hadát telepété, híd nélkül hadaközt az almást ereszté, jobb részét hadának gyalázattal veszté. Sok Oszmán basával elől elment lopva, gondolták, szigetben befutnak száguldva. Elveszett Murtuzán basának szép fia, megölte Hamvivánt, Delivid csidája. Nem kell kétségben esettekkel játszani, harcolást ővélek el is kell kerülni, mert, mint dühös ördögök, készek kárt tenni, semmi erőtől nem tudnak ezek félni. No, ez már megvan. Vegyünk kárunkból példát. Ne várjuk lábunknak második botlását.
Tartsunk tábor szélén vigyázó istrázsát, mert aluva megvalljuk bizony a szkárát. Az mi pedig várnak vételét illeti, sánccal körös körül azt kell nékünk venni. Úgy kaurok miránk nem tudnak kijünni, rövid nap kár nélkül fogunk benn örülni. Roncsuk el ágyúkkal földdel tölt bástyákat, szárasszuk ki ásással vizes árkokat. Lapát és golyób is veszi meg várokat, veszték ülve nézhetjük holt kaurokat. Így szók után, Rusztán még helyére üle, másfelől tatár Delimán talpra kele. Ennek teli méreggel haragos szíve, Rusztán ellen bátran osztán szólni kezde. Akarnám, vitézek, 10 ország engemet innen választana, ne látnám ezeket, és most ne hallanám ilyen szégyenünket, okoskodni akarván beszélt ez, melyet nem ilyen tanácssal bírta meg világot, vitéz muszulván vér, nem ilyen ád adót a szkaur töröknek. Nap ilyet nem hallott. Azt mondja, veszték ülve vegyük meg várat. Legjobb lesz, bújjunk el, vessük el kardunkat, hagyjuk veszni hírünket, vegyünk kapákat vitézkezeinkben, így ront kaurokat győzhetetlen császár, így vesz meg várakat. Hírrel viseltetnek az hadakozások, tehát törököknek hírt nyernek az ásók, nem rókáknak, borzoknak szigetszállások, azt kit kiválhatnak mindenkor pór ásók. Bújjon el ő maga, az ki fegyvertül fél. Vesse el szabjáját, ki futó, mint a szél. De az mi szívünket, mely fegyverben remél, nem látja földben ásva ez a fényes dél. Oszmán elvesztette bolondul az hadát. Tahát mi vallottuk annak gyalázatját? Tegnap a bölcsesség hamaradott hátat. Mindnyájan olyanok ebben hadban tahát? Szabad légyen kérkedés nélkül mondanom, ki szabadította ezt tegnapi napon a zríni kardjától? Nem tulajdonítom én vitézségemnek, nem is annak mondom. Látta rava zríni, ki előtt kell futni. Kész volt Rusztán véget az táborig űzni. Delimánt nem akarta közel megvárni. Láttuk ezt mindnyájan, ő is tud szaladni. Nem ásó, nem kapa az mi győzedelmünk, hanem rettenetes acélyos fegyverünk. Evvel sziget várát hamar porrá tesszük, evvel nevelködik hírünk s vitézségünk. Ne kérdezd, hon megyek én sziget várában, hogyha kijünk zríni, én is ő nyomában bemegyek sziget várnak nagy kapujában. Hozzon kapát, ásót, az ki bízik abban. Így szókra Rusztán szíve megkeseredött, es még talpra áll a szkajmekán mellett, de Dvitéz Delimán nagy haraggal kiment. Nem méltóztatik várni Rusztán beszédét. Messzi Demirhámtól tanács rendi vala, de mérgesen ő is kiállván fölálla. Én is nem kapálni jöttem ez vár alá. Ha az kell, én teszek szert 1000 aszapra. Bezzeg hasznos tanács, itt ülve henyélni, az ki vitézségét akarja veszteni. Szintén így kelletik néki cselekedni. Akarjuk-e magunkat megnevettetni? Delimán jó tanácsát én is javallom, és tovább így gyalázatot nem hallgatom. Ki szereti jó hírt, minket követ, tudom. Így szóka Demirhám kiment sátorajtón. Rusztán csak nem eszi mérgel kezét, lábát, hogy ezek megnevetik ő jó tanácsát. Jaj, balgatag nemzet, fohászkodik, kiált. Nem ember, de oktalan és dühös állat. Eredj, vedd meg szigetet vitézszabjáddal, dönts le az bástyáit haragos torkoddal. Most látom, töröknek dolga veszőben áll, mikor bővelködik tanácsa bolonddal. De mit törődöm én más esztelenségén? Jobb lesz vesztegülnöm sátor kerevetén, sudálkoznom ezeknek nagy vitézségén, ha ugyan veszni kell dolgunknak, ám vesszem. Rusztán az sátorból haraggal kilépék, Petraf kigyulát megvevé, emelkedék talpra, s így szól az török vezéreknek, az kik várván Petráfra minnyájan néztek. Ezt a bosszús szívet, kit köztetek látok, szigetvár közepiben lenni kívánok,
Te tudod, Úristen, hogy hozzád óhajtok leginkább íjokért, s gyakrabban kiáltok. Kis dolgokat egyesség nagyra neveli. Erőtlen jó kedvet magasra emeli, de nagy erőseket az földre leveri, hogyha egyenetlenség azokat éri. Mely nagy monárhiák csak ez miát vesztek? Megártott Asszíriának, meg a görögöknek, meg rómaiaknak, s más keresztjéneknek, az, melyek ez miát fottokig elvesztek. Az mi monárhiánk oly nagy és hatalmas. Semmi külső erő nem lehet ártalmas, de maga nagysága lesz néki unalmas, ha köziben férkezik rút visszavonyás. Csak egy példát hozok én mostanti néktek, melyet nem régen látott az ti szemetek. De ti abból sokat ezben vehetitek, s visszavonyást köztünk kárnak esméritek. Kalender Cselebi, Káz Bektasz nemzete, miként Anatóliát fölzöndítette, 10 000 dervissel, ő megrettentette az egész Ázsiát, s csudásan keverte. Mit ártott ő néki sok szandják ereje? Hada neve kedvén azokat megverte, és hogy Ibrahim basa őtet meggyőzte, oka volt, véletlenül életét veszté. Igen kicsiny ok volt, kiért Kalender ezt szerzette, törökök közt ártalmas szélvészt Karamani adott háborús észt. Visszavonyásával, s így minden rajta vészt. Hát most mi, kik vagyunk ellensünk szemén, nekünk minden dolgunk fekszik az ő szívén, miket remélhetünk, visszavonyás ilyen, ha lesz tanácsunkban, és ebben seregben. Az élő Istenért, tegyétek félre most kiki maga szűvéből nagy visszavonyást. Mindenik eszébe juttassa ezt bízvást. Császárunk, tisztességünk velünk vagyon most. Az, mi pedig sziget vételét illeti, mindenik ő magában megesmérheti. Hogyha táborunknak nem lesz kerülleti, könnyen török császár eztet elvesztheti. Hiszen farkas ellen csinál ember házat. Mezőn, eső ellen juhász is hajlékot. Miért volna szégyen mi nekünk itt sáncot, ellenségünk ellen valami oltalmat? Mindeddig Zrini ellen harcolnunk kellett. Valamikor ő néki kedvében esett. Sokszor 10-20 ember derekas lármát tett. Egy dobütés egész tábort felültetett. Nem mondom én azt, hogy harcra ne menjünk, hanem haszontalanul itten heverjünk. Bizony, nagy részét hírünknek elveszthetjük, hogy visszanyerhessük, azon mesterkedjünk. Ha kijön Zrínibán valamikor harcra, mi is ne maradjunk akkor ebben sáncba. De ne tanácstalanul, mert lesz kárunkra, hanem rendelt seregben menjünk őre el. Ez az én tetszésem, de ha tud ki jobbat, mondja meg, nem gyújtja azzal haragomat. Örömest is hallom más ember tanácsát. Itt Petraf elvégezvén leül és hallgat. Mindnyájan Petraf tanácsát helyén hagyják. Ezt jónak, hasznosnak mindnyájan kiálták. Aztán fejet hajtván rendel Kajmekánnak, sátorból magok szállásokra oszlának. A tatár Delimán császárhoz bémene, mert régen kéredzett, s néki így beszél le. Vitéz törököknek hatalmas fejedelme, hallgasd meg, mi okért jöttem te elődbe. Azt te tanácsodban látok csuda dolgot, sok van az, ki kíván inkább nyugodalmat, hogy sem ellenségre bátran vonjon kardot, mert otthon megszokta kényes uraságot. Uram, vedd eszedben idején magadat, ne fogad mindennek szűvetlen tanácsát. Bizony kevés nézi maga gyalázatját, csak nyújthassa sokáig éltének hosszát. Vészem én eszemben az ellenség dolgát, hogyha elveszítik közülök 6 hadnagyát, és Rínit, Horvát bánt, az ki mindent forgat, elvesznek mindnyájan, s elvesztik az várat. Engedd meg, hogy 6 erős vitéz közülünk Zrínit, s más 5-öt halálos bajra híjuk. Hiszem Istent, tenéket kezedben adjuk Zrínit, szigetvárát is mindjárt megbírjuk. Hogyha pedig azok közülök nem vesznek, bizony sok búsulás nékünk cselekszenek, mert nagy híre vagyon az ő erejeknek, kiért mind fejenként hadadban rettegnek. Én, ha az előbbeni vitézkezem nem változott,
és nem is, ezt magamra vészem, és annak a tolvajnak fejét elvészem, és azt te hatalmas lábad alá tészem. Azt te seregedben más is találkozik, az, ki ilyen fáradtságtól nem írtózik. Elhiszem, vitéz Demirhám el nem bújik, sem Idris zagatár, ettől nem rettenik. Ifjú tatárnak császár vitéz szüvén igen gyönyörködik. De az ő elméje nem járhat így dolog, nem hívén szűvében, hogy zíni így bajra szigetből kijüljön. Mondd az Delimánnak. Ó, te vitéz virág, kit méltán csodálhat egész török világ. Azt te vitéz szüved én nékem vígasság. Ne kívánd, hogy ettől fosztassam mostanság. Nem ilyen dologra termet vitézkezed, hogy közönségesen eztet harcra vessed. Az muszulmán hit vár nagyobb dolgot tűled, tarts nagyobb dologra te hasznos éltedet. Tekints hadakozás forgandó dolgára, nem állhat soha is egyféle formára. Mit mond ez az világ, ha téged halálra kiteszlek, és ilyen veszedelmes bajra? Szánjad vén apádat, kinek egy fia van, azt te szerencséddel néki halált ne adj. Csak te vénségednek erős istápja vagy, erőtlenségében tűle el ne szakadj. De nem veszi Delimán császár tanácsát, sőt, hasznos orvosságtól betegszik s kiált. Az, mely szorgalmatos viselsz rám gondokat, tedd le, s engedd jó hírért szenvednem halált. Mi is erős kezünkben vasat hordozunk, az mi sebünkből is piros vér jön, tudjuk. Messzi szigetvára lesz néki, meglátjuk, az kiben bújhasson, ha ott lesz mi vasunk. Szulimán, de látja Delimán haragját, és az bajvívásra elszánt akaratját, így szól. Meg nem szegem te akaratodat, úgy légyen, valamint te akarod magad. De jobb alkalmatosság szükséges erre, most pedig másképpen micsoda ereje próbáljuk Zríninek, ágyúkkal szigetre kell minélkünk vennünk, most van annak helye. Hogyha nem árthatunk avval mi szigetnek, akkor lészen keleti vitézkezednek. Mindnyájan bennünket most megnevetnének, ha így vitézinket ok nélkül vesztenénk. Fiam, én szeretlek, szeretem híredet, vedd ki hát belőlem minden kétségedet. Ennek az dolognak tudom jól idejét, bízd rám szívednek csak egyik részét.